I am reclaimer of my name. Born in flames, I have a blast. My family crest is a demon of death. Forsaken, I am awakened. A phoenix out in dark divine. Descending misery. Destiny chasing time. But most of all, Take it easy. What the scout? I am the storm that is approaching, provoking black clouds in isolation. I am reclaimer of my name. Born in flames, I have a blast. My family crest is a demon of death. Forsaken, I am awakened. A phoenix out in dark divine. Descending misery. Destiny chasing time. But most of all, memories broken, the truth all unspoken. I've even forgotten my name. I don't know the season or what is our reason. I'm standing here holding my way. A desolate place without any trace. It's only the cold wind I feel. It's me I spite as I stand by and fight. The only thing I know real there will be. Spanya Bob minden idők legjobb énekese. Akkora rajongója vagyok. Még akkora hajam van. Hello. Most tudom, hogy tegyem. Oh. Na jó, berakom. Napközben nem érdekel, hogy a hajam van itt élőadásban. Nem nézhetek ki rosszul. Mit mond az anyukátok, ha benéz a streamre? Ki ez a kócos gyerek? Jó napot kívánok! Oh, öntök magamnak vizet. Hello, Prioriter! Hello, Babi! Hello, Dvárk! Kedves Dvárk! Kis csibék lelke van a gomba fagyasztva most. Bárcsak én is belennék fagyasztva. Cicán pont ugyanezen a véleményem van. Kint fetreng a földön. Olyan meleg van! Tudsz gitározni? Már nem. Majd szeretnék megint kicsit gityókázni hamarosan valamit. Kéne húrokat venni rá. Hogy tudsz a gombra más hangot feltölteni? Hát meg kell nyomni hosszan, és akkor egy felvételmódba kapcsol. Ez egy ilyen kis genyó gomb. Tehát nem
Az kicsit bonyolult lenne, hogyha USB-s lenne, vagy valami ilyesmi. Hát küldhetsz hangfájlt, fel tudom venni. Küldjél, nyugodtan. Babi, ma a takarító! Ne! A Rebéka hang kéne. Van olyan, hogy Rebéka. Frog. Ilyet én is tudok csinálni, hé. Takarító! Nő! Várjál, Babi, meg kell állítani. Fel kell venni a gombra a Dvarknak a hangját. Egy pillanat, és felveszem. Csak fel kell hangosítani a KUSZ KPH 30i-t. És ilyenkor megmutatom, hogy... Uff. Na, tehát ilyenkor... még jó, hogy nem lukason a drágom. Ne! Mindjárt rászhatod a popódat. Ott a gomb. Megnézzük, hogy elég hangos. Nem is hallatszik. Jó, ezt le kell tölteni. Ez így nem jó. Valamit hallottam, de nem volt elég hangos. Kago. What the hell? Na így. What the hell? Tökéletes! Babi szabotálni szerette volna, de... Úristen, de hangos! De hangos volt. Nem érdemlem meg. Jó, igen. Mindent megérdemlek. Minden rosszat, ami velem történik. Verjetek, üssetek. Szenvedjek. Csípős levest redeemeljetek. Adrian Butcher! A kedvenc hentesem! Nem hiszem el, hogy a Twitch neved is megváltoztattad. Egy Portable Mortír. What the hell? A visszatérő csettöröket ne jelezze ez a cucc. Én tudom, én megjegyzem, hogy ki a most van valami Twitch feature, hogy be lehet állítani, hogy jelezze, hogy ki a visszatérő néző. De hát most nézzél. Írd a koszt, Babi! Tehát én megjegyzem azt, aki visszatérő néző. Különben is szar. Mert csak azt mutatja, aki legalább 2 üzenetet küldött az utóbbi hónapban, nem? Na, Dr. Bobby Watson készen áll a nyomozásra? A mai műsor Sherlock Holmes és az Ördög lánya című játék lesz. Sajnos nincs meg nektek egyik előzmény sem. Úgyhogy nem fogjátok annyira érteni a sztorit. Már nekem sincs annyira meg a Crimes and Punishments, de azt tudom, hogy ezt imádtam. Case of the Silver Earring, Crimes and Punishments. De a Crimes and Punishments előtt volt még valami.
Sherlock Holmes, The Devil's Daughter. Van-e hozzá magyarítás? Van hozzá magyarítás. Próbáljuk ki. Próbáljuk ki. Tehát mindjárt mondom, hogy mik voltak az előzményjátékai. Kedves Frogware developerünknek. Tehát volt a The Testament of Sherlock Holmes! Meg a Crimes and Punishment... A Testamentek kezdtem. Nem, egyébként az ezüst főbe való... A Sherlock Holmes és az ezüst főbe való ügyével kezdtem. Utána játszottam a Testament of Sherlock Holmes-al. Azt mennyire szerettem. És mostly pozitív, csak Steven! És utána játszottam a Crimes and Punishments-el, ami kurva jó volt. Jó, a Testamentben az volt a baj, hogy volt egy labirintusos jelenet, ami nagyon idegesítő volt, az a helyzet. De egyébként a point and click játékok atya a Frogware-nek a Sherlock Holmes játékai. És elkezdtem a Devil's Daughter-t, és nem fejeztem be. És a Babi kérte, hogy fejezzük be, de én úgy gondolom, hogy előről kezdjük, mert hát én előről kezdem. Nekem most van kedvem előről kezdeni. Úgyhogy feltelepítjük a magyarítást. Kíváncsi vagyok, hogy milyen minőségű magyarítás lesz, vagy magyarítás. Elfogadom a szerződést. Megtalálta egyből, hogy hol van telepítve, hát ez, ilyen valaki nagyon jól megcsinálta ezeket az új magyarításokat. És hát kezdünk is. A takarító nő! Az ördög lánya. Egy újabb AAA játék. Arra gondoltam, hogy folytatom a világrekord kísérletemet az Elden Ring világ leglassabban játszó játékosaként, de az majd máskor. Most szüksége van ránk. Watsonnak és Sherlock Holmesnak! Na hát tegyük be úgy, ahogy kell. Fénytengely! Hol a felirat? Elden Ring után lesz bár speedrunoltam a Mortírt, haló! Nehézségi szint. Ó, nem merem nehézre rakni. Betöltés a kocsiban. Így be. Ez biztos, hogy menő dolog. Hogy érted, hogy nem egyben? Hogyan kell játszani? Baszta mindenit. Sherlock képességének indítása. Miért nem bekapcsolása? Hát de... ahhoz... Feltölteni. Mit feltölteni? Hát de... Egybevágom én neked a videót. Mit akarok? Mit akartam a Mortira? Még valami kifogást akartam keresni, hogy... Ja, hogy hát azt majd na, hát lesz egy 24 órás Mortir stream. Amikor csak Mortirozunk. 1, 2, 3, 4. Mortir 1, 2... Dedukciós tér meg. Ezt lehet, hogy nem magyarul fogjuk játszani, gyerekek. Ez keményen Google fordítósnak érződik. És nem lehet... Jaj.
Hát de mi a jó pikula az a dedukciós tér? Jézusom. De Sherlock képességének indítása, mint egy autót így. Beindítod. Első, harmadik személyű nézet. Jó, ez nem. Sajnálom, srácok. Ennél a játéknál nekem nagyon fontos az angol, úgyhogy most letöröljük a magyarítást róla. Ne! Leklippeltem! Most már muszáj lesz 24 órás mortis streamet csinálni. De most... Ezt lehet törölni valahogy ezt a tepit ott megtalált tepit amiben bármilyen ez magyarítás... Akkor mi lenne, hogyha megpróbálnám... Ugye nem kell újra töltenem a fájlt, a játékot. Lehet, hogy csak verifálni kell? Lehet, hogy csak verifálni kell. Bocs, nagyon sajnálom, de nem, ez, hogy dedukciós tér, ez nálam kiverte a biztosítékot. Jézusom, dedukciós tér. Uninst exe. Na, van egy törlője, ugye? Biztosan elkívánod? Így van, elkívánom távolítani a magyarítást. Igen. Ez a baj, olyan claimjeim vannak mindig. Mi a baj a magyarítással? Nem tetszik. Mi ez a nagy Steam logó? Ezt még soha nem láttam játék előtt. Nem láttátok, lemaradtatok, de egy óriási Steam logóval kezdődött a játék. Epic Games, meg Xbox. Opa! Opa! Oppáré! Oppáré! Yes! Akkor nyomassunk egy verify cache-t, akkor most látni fogjátok a... Nem a Frogware-től lopták be a Sinking City? De a Frogware-től. Verify integrity. Az öreg Frogware. Mi az, hogy rajta van a bongó? Milyen bongó? Majd teltem venni egy egeret. De minek? Minek akarsz te egeret? Már megint egeret venni. Én gaming egeret akarok, Boyman. Én gaming egeret. Nem jó, nem elég gaming az egerem. Nem szeretem a céget, aki ellopta a Frogware-től a játékot. Úgyhogy elkezdek szemetelni és pazarolni. Ne! Csináld már! Van egy teljesen jó egered, vagy legalább passzold el az mostani egeredet. Mi az, hogy ment is az electrical waste-be? Mi? Azt a büdös. 543 file nem validálódott. Amúgy ez a validation, ez egy tök jó dolog. Most a nakonos egérről beszélsz? Oda néz! Oda néz! Á! Gyerünk! Na most jó. Nézzük meg, mi volt a dedukció. Deduction space. Imagination. Sherlock talent. Itt is launch van írva, mint egy rakétát lőnél ki.
Kicsit elhamarkodottan fikáztam a fordítást, ez a helyzet. Nem baj. Legalább rájöttem, hogy nekem ez a játékhoz szükséges. Én szükségeltetem ez a játékhoz az angolt, mert ez egy szép angol játék. Azt is kiviszem majd magyar szinkronnal. Amúgy imádom a magyar szinkronos Resident Evil-öket. Meg Silent Hill-öket. Óriási nagy fanja vagyok. Cetli, hogy írjuk majd az idegen szavakat, amiket nem ismerjünk fel. Mert ebben lehet, hogy lesznek ilyen régies szavak. Hogy tanuljunk egy kis angolt is. Majd azt is kinyomom a Resident Evil-t. De ezt most kiváltotta a Babi, hogy ezzel játszunk. De majd jön a kívánságműsor megint vissza. Az Elden Ring után. Valamikor, és akkor lehet majd szavazni Discordon, hogy mivel játszok következően. És akkor azt tervezem, hogy ti szavaztok, egy hét igaz, egy hét valami indie, amit én kinézek magamnak, és érdekel, és nem lesz túl hosszú, mint az Elden Ring. Tehát így felváltjuk hetenként. Úgyhogy 2 hetente lesz nézőm is. A másik héten meg nem. Bobby! Bobby Watson! Dr. Bobby Van... Keen Detective, Master Sleuth. Én Master Sleuth akarok lenni. Na várjunk, a 3D Movie Maker az amikor vannak ilyen előre rakott ilyen elemeid, és akkor tudsz egy ilyen 3D-s cuccokból egy ilyen kis videót csinálni, ha jól emlékszem? Az kurva jó. Igen, igen! Az kurva jó! Nem tudom ki az a Joel. De a 3D Movie Maker-t ismerem. Nem láttam a Blue Shell incidentet. Én csak edgy youtubereket nézek. Na jó, Master Sleuth. Az lesz a difficulty. Készen álltok? Fél órás? Hát este... kinda megnézhetjük, meglátjuk. Kéne csinálni ilyen 3D Movie Maker versenyt. Jó, először nagy gifkészítő versenyt kéne hirdetnem. Egy $15 Steam gift card lesz a főnyeremény. Takarítod a billentyűzetedet, Babi? Oh! Epikus mocsár pillanat. Sherlock Holmes eltévedt a hidegben. Elejtette a szemüvegét. Az igen. Főnyeremény. Figyelek a sztorira, ezt a játékot nagyon szeretem. Mert ezt a játék sorozatot, úgyhogy most kicsit jobban fogok figyelni. Elbújtak! Ez egy Gyűrűk Ura jelenet volt. Nálam is laggol egyébként. Quick time event, dodge! Nem, csak hátba lőttek. Ez a játék 48 órával ezelőtt történik. Ó, kedves Watson, hogy megrakja a tüzet.
Oh, I do apologize. Am I disturbing you? Őre emlékszem, hogy Please, you come in. Watson fiatalabb lett. My name is Miss Alice de Bouvier. Alice de I'm Mr. Bouvier. Holmes' new neighbor. Oh, I didn't have the pleasure to. I am Dr. John Watson. Dr. Bobby Provide Watson. you with any assistance? She is not the concern, Watson. I'm. Then what is this about? That child standing sniffling behind her. Get rid of him, Watson. But he is shivering with cold, and he is upset. What happened to him? Hogy tudta, hogy ott a kölyök? Little Tom knocked at the wrong door. Oh, for crying out loud. Oh, boy, come in. Warm Na yourself. várjunk, hogy egy utca gyerek, egy papírárus. Hozta a híreket. Mr. Bouvier? Well, It is not as though we are disturbing you know who. Are we? I suppose not. Voldemortot Since you are our new zavarják. neighbor, it is perhaps better that you know what he's like. You're starting to worry me. Well, Mr. Holmes is relapsing. This illness that he has seizes him when he finds himself with nothing to do. He becomes completely asocial. And alas, this is a very difficult, medically incurable case. Now this must stay between us. Of course, I understand. How very sad. But there is a cure, if only a temporary one. A thrilling inquiry. Most certainly. If he refuses this one, then his condition will worsen. I am still here, you know. I didn't fall out of the window. Van, jó képű ez a Sherlock Holmes. Very well, then. Thank you, miss. Van Benson request, de most ne kérjék, kérlek. Itt az utca gyermek. Na nézzük, milyen árulkodó jelei vannak, hogy ő hol valósi. Mit csinál? Táskás szemek. Konjunktivitis, vagy nemrég sírt. Biztos, hogy nemrég sírt. Vörösek a szemei. Ja! Úristen! Időre megy! Woo! Így van. Lámakezek. Malformáció. Zsebében a térkép, London térképe. Foltozott. Kedves szülők. Be van foltozva. Így bassza meg. Aj, bassza meg! Át kell rakni ízre. Az a timer nem segített nekem. De lehet még egyszer portrézni? Ennyi. Végleges a döntés. Amúgy ez kurva jó. Now tell me, boy, what brings you here? Mo meg fiú. It's my father, sir. He's missing. I don't know what to do. Meg kellett volna nézni, mi az a conjunctivitis. Ki ez az apád? What's his name? George Hurst, sir. Missing, eh? And what do the police say? Please, they don't believe me. They say he's just abandoned me. But that's a lie. Obviously. Your clothes are well mended and you can read. Your parents may be poor, but you are loved. Yeah, well, it's just the two of us now. My mother Megvarták a died when I was ruháit, little. úgyhogy nem hagyhattál a That's just one szülője. more reason for not leaving you. Your father doesn't seem the irresponsible type. He's very good to you. Well, that's right. But he has no fixed work, so he often takes odd jobs for the day. Because that's all he can find. Only this time, he didn't come home. And when was the last time you saw him? 3 weeks ago. He left for a new job. But this time, he was acting a bit strange and angry. 3 weeks? That's a long time. Well, every day I thought he would show up.
And anyway, I can look after myself. A nagy faszt. What do you mean, sir? Nothing. I was digressing. A felsőt kellett volna, 8 éves nem tud, nem mondjuk egy 8 éves, mert el tudja intézni magát. Strange. In what way? He said to me, son, I'm out on a special job. Don't you dare move from here. I think Igen, az something went anyjával wrong. arra nem mondott semmit. Hát akkor menjünk, haver. Very well. Your address, please, Tom. 12 Dorset Street. The first floor door is Whitechapel, sir. Máté, mi az a konjunktivitis? I ain't got no money to pay. Kérdezd meg a Timit, neki tudnia kell. Your case seems to be the very Ő medicine tudja I need. ezeket I'll a be there shortly. bélférgeket. Oh, thank you, sir. Egy rossz karakterportrét készítettem Tomról. Valami konjunktivitis. Mi? Tom, ez... Az igen. 8 éves, de már tud olvasni, meg térképet használni. Nem. Ó, a táskásnak viszkető szemeim vannak. Mi ez a malnutrition? Várjál, nem googlizok rá helyettet, hogy mi ez a konjunktivitis. Az én dolgom az, hogy szaladgáljak a szél... Itt van Toby! A brit szövetség legjobb orra! Brave Toby, the best nose in the British Empire. The best nose... A bátor Toby! Na majd lesznek vele küldetések. My archive. I can always consult with it. Jó, most az archívummal nem foglalkozunk. A map of London and its surroundings. Could be useful. Hát akkor irány Whitechapel, a klasszikus. Legjobb töltőképernyő ever. Mész a kis hintódban. Sherlock mindig mondja, hogy megérkeztünk. Hú, lehet, hogy fel kellett volna öltözni, nem? Na mindegy. Jó leszünk így lazában. Jó napot uram, maga mit csinál? Vízvezetéket szerel? Azt a... Ilyen vovosan szereli. Mi? Az egy bomba?! Álljon meg! Oké. Okay. Tehát hol lakik a gyerek? North Street. És mit mondott a gyerek? Hova kell menni? Dorset Street. Akkor ez nem jó helyen vagyunk. Mi a Dorset Streetbe megyünk. Sherlock Holmes the Devil's Daughter. Ki ez a koka sajtos? Mondd meg nekem, ki vagy te. Dorset Street! Na. Dorset Street 12. Dorset Street. Elépület. Hú, ennek a játéknak nagyon jókám az a négy. Nagy fan vagyok. Itt a 12. Dorset Street. És akkor az E-épület. Hát annyira megörültem, hogy végre történt valami rejtély a városban, Londonban, hogy még kalapot és öltönyt se öltöttem magamra. Hanem már egyből jöttem ide meglátogatni az öreg Tomit, hogy mi a This is fasz our van. home, Mr. Holmes. Itt az otthona. Itt lakik. Mit látnak szemeim, kis haver? Valami van a zsebében. Egy darab papír. Nézzük csak meg. Az öreg tabard kocsma. Na, az a North Street-en van.
The old Tabard pub, North Street. Glue. Probably taken from a wall. Ragasztós a hátulja. Ki volt? Összeragasztóztad? De a füzetet be akartad ragasztani, Tommy? The roof leaks all the time. Father used to fix it. Ó, nagyon élem ezt a kutatózenét. Hangosítok rajta magamnak. Na nézzük, mi van itt ezen a cetlin. De lennék 18. századi Londonban, azt a büdös! Befizetett számlák. Hopp! Hearst covered his bills ahead of time. Előre fizette a számláit! And sustenance. Nem akármilyen apuka. Még én is. Én nem fizetem előre a számláimat, én bevallom. És itt egy kép az elhunyt anyukáról. My mother, sir. She died when I was very Tehát young. egyedül My nevelte az father told apuka. me what she was like, but that's all I have. I'm sorry, Tom. My mother left me when I was very young too. Kaptunk egy kis háttértörténetet Mr. Holmesról. Így előshunnyantva. Milyen Mass Effect-es ez az? Mit látnak szemeim? Látnak még valamit szemeim? Well, I can see the preparations for peasant soup. A clever concoction for somebody with apparently no culinary skills. Mi az a parasztleves? Abban mi van? Tudnom kell. Mi van a parasztlevesben? Googlizzatok rá! Kérem az információkat a chatre! Watson! Food's running low. It's already 3 weeks since George Hurst's disappearance. Fogy a kaja. Tomi, beszélnünk kell mindjárt, csak még átnézem pár dolgodat, átkutatom, jó? The Strand Magazine. És itt benne van Arthur Conan Doyle-nak The Adventure of the Norwood Builder Sherlock Holmes kalandja a Strand Magazine-ban. So that's why you came to see me. Olvasott a kalandunkról. Tom probably reads at night. Gyertyafénynél olvas. A collection of worn-out and second-hand books. George Hurst was providing his son with the best education that he could afford. Father bought all those books for me. Ez igen. He didn't tell me, but I know that he pawned his coat for them. Azt a büdös. Tomi, apád aranyból van, mint a babi meg az anyukája. Nézzünk csak fel, mi van a padláson. It's too dark. I can't see anything. Jó, levegyünk, aztán ezt a gyertyát. Hadd ide ezt a gyertyát, kis haver. Most körbevilágítunk ott fenn. Na. Egyné. Mi van csak itt, oda néz, egy táska? Egy bőrtáska? Na most azonnal kinyitjuk. De imádok így kutatni a játékokban. Letter to George Hurst. Hello there, George. I know that it's difficult for you to find a job, and you need to feed and clothe your son. So I've attached to this letter a pub leaflet. I've heard that there is a fellow there who is offering a special job. Oké, valaki talált a kocsmában neki egy különleges munkát. És máskülönben üres a táska. Just some old things. Ennyi. Akkor muszáj lesz a kocsmába ellátogatni, az a helyzet. Pizsiben kocsmába, beszarsz. Mindjárt beszéljünk, Tommy. The old Tabard pub? Did you hear anything about it from your father, Tom? My father's a regular. But Nem he's not a Tommy! drinker, sir. Ez Anglia! Itt Tomnak Right hívják! on North Street. Please, sir, find my father.
Rendben, haver. Rendben, öcskös. Öcskös. Öcsi. Hú, de leborulnék a lépcsőn. Belembika. Maga mit csinál ezzel a hordóval, jó uram? Tele van az utcán nagyon gyanús alakokkal. Dorset. Na, hol is vagyunk? North Street-en van a kocsma, ugye? Az Old Tabard Pub. North Street, igen. Jó, most itt feleslegesen... Most dolgunk van. A kocsmát keressük. Az a dolgunk. Wow, lehet menni így is. Jó. Na hát most már... Akkor muszáj arra mennünk. Azt hittem, hogy itt máshol is át tudok férkőzni, de hát... Úgy néz ki, hogy nem. Hagyjam működni, kutya. Na, itt az öreg! Good day, Mr. Holmes. Well, if it isn't young Wiggins. Az öreg Wiggins! Found yourself a job. If you can call it that. I hate it. But if you've got any proper work for me... I just might be in need of your assistance later. Wait here. Egy pillanat, Wiggins. Felhúzok egy pólót. At your service, Mr. Holmes. Itt van a The Old Tabard Pub. Már kint fekszenek a részegek délelőtt. Becsukni ki fogja? To find out who is offering this special job. Bobby nyomkodja a Nintendo Switch-önken. The child labour law sent your kids to school instead of the coal mine. Fújja a harmonikát az öreg. No gods. 8 óra munka, 8 óra pihenés. 8 óra munka, 8 óra szórakozás, 8 óra pihenés. The child labour law sent your kids to school instead of the coal mine. Betámaszkodok ide. Hallgatózok egy kicsit. Rájuk koncentrálok. The Beleha. man who's offering that special job has a proper set of mutton chop whiskers. Na! Ilyen óriási pajasze van a különleges munkát ajánló embernek. Equality for the working class. I'm glad I'm my own boss. I can complain only to myself. Or to Watson. There's no one to eavesdrop on from here. Kire tudok még hallgatózni? Még rájuk is tudok egy kicsit hallgatózni. A hallgatózás művészete. No. That fellow who's offering the special jobs, he never drinks alcohol. Óriási pajasze van és nem iszik alkoholt. Figyeltetek? So, the man I'm looking for has whiskers and never drinks alcohol.
Na itt legalább nem megy vizet iszik. Ott a pajász! This must be the man that I'm looking for. Kicsit megfigyeljük. És lehet skippelni időt. Úristen, milyen menő! Áááá! 30 perccel később. Nem bírom. És ezt a céget lopta meg a nakon. Érted? Ilyen kurva jó játékot csinálnak. Jó, biztos lesz benne majd valami nehéz, idegesítő rész, mint a többiben, de összességében imádom. Missing person. I should find out more. Mr. John Strawbridge went missing from Dorset Street under mysterious circumstances. If you have any information, please contact Mrs. Strawbridge at 5 Dorset Street. Thank you. Na, tehát a Dorset Street 5-ben körbe kérdezünk egy kicsit a Mrs. Strawsetnél. Kocsmárostól nem kérünk ki egy italt? Kocsmáros! Hogy nézzem meg a mutasd meget. Wiggins! Kövesd azt az embert! Mondtam én! Mi történt, Babi? Úristen, a Wiggins vagyok! Merre ment? Itt a nagy cirkuszi bejelentő. Hopp. Nem nézem meg. Most a Wiggins vagyok, hát nem nézem meg, nem érek rá. Hopp. Majdnem észrevett. Chapel never changes. Dirt and beggars everywhere. Az én vagyok 10 év múlva. Na hello, D. Dominik! Ezt figyeld, becsúszok ide, hopp! Jó napot, uram! Tököt káposztát! Orcsón! Wow! Jó, átteszem hardra. Csak amikor profiling van, akkor visszaveszem. Majd ha hozzászoktam a dolgokhoz, akkor visszarakom hardra teljesen. Na hello, Röfi! D. Dominik! Képzeld, emlegettelek nyaralás közben. They won't let me pass. I'll need to find another way. Oh, a büdös rozerek. Rich folk feed meat to their dogs. Wow! Too much these days. My son has to work down the sewers. He's only Ott van! Hát igen, Dédó. Te vagy egy tartalom. Ssss, észrevesz! Csönd legyen, fiúk! Ne veszekedjetek. Be fog oda menni. Stop crying and get to work.
Na mi van? Boys from the Bruisers gang. Better keep out of their way. Így bassza meg. Stupid kid. És akkor nem takar... Rush and get in there. I'll be able to continue the chase if I climb up the chimney. Felmászunk a kéménybe! What are you waiting for? Go on then. A tüdőkapacitásom egyre csak fogy. Jó, ki is kormoljuk a kéményt. Menj, Wiggins, megfulladsz! Hát megfullad a kéményben az öreg Wiggins, úristen, épp hogy. He's still here, that's a relief. Assassin's Creed, mindjárt ráugrok föntről. Így bassza meg. Jézus! Wiggins! Wow! Még jó, hogy átraktam hardra! Remélem, hogy ti is úgy leizzadtak ebbe, mint én. Jézus! Így ketté állt a szemem, mint egy kaméleoné. Így. Így. Nem tudom széthúzni a szemem két irányba, bocs. De most merre? Hát elveszítjük! A suspected. Szasz! Az igen. Wiggins csak így lejött. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? Every morning. Mit csináljunk a D. Dominikkal korán reggel? No place to hide here. We'd better go through the yard. Oi, what are you doing in my garden? What are you doing in my garden? What? 1800-as évek parkour Wiggins. Olyan nyom. Parkour Wiggins. Majdnem észrevett. Mit csináljunk korán reggel a részek tengerésszel? Eltűnt? Vagy nem? Egy cipőpucoló. Bement. Most lefizetjük a havert. Az öreg cipőfényező... Nincsen C betűs cipőfényező Ferenc. Fényező Ferenc.
I'm on a secret mission for Mr. Holmes. És lefényezteti velünk a cipőjét, hát ezt nem hiszem el. Mivel kell kezdeni? Mivel kell kezdeni? A vízzel. Egy kis törölgetés. Egy kis kefélés. Sietek! Jó uram! Beboxol. Useful with a small Egy kis box. Did you fall asleep? Jó uram. Kicsit eltörölgetjük. Doing? I'm sorry, sir. I'm still learning. Vá! Elbasztam! Vá! Lebuktam, nem tudom, hogy kell cipőt fényezni. Hogy kell? Hát így nem lesz meg a true ending. He's talking with a cabin. I need to get closer. At last, the weather's good. Last week was freezing. I'm praying it doesn't get cold again. I've no money for clothes. Már nem hallottuk, hogy hova megy, lassúak voltunk. I can't lose him now. Wiggins jump! Miért ugrott az öreg Wiggins? Hello Kenny! Hello Kenny Escobar, Pablo! Mi a helyzet, Balázs? Az másik, az másik. Be is töltött, bocs. Na megvan, hova ment. A szélhámos, aki különleges munkát adott a Tom apjának. What's going on in the yard? Locked. Beszarok, hát ez az első Sherlock Holmes játék, amiben Wiggins-szel játszunk. És belopózunk mindenhova. Óriási nagy kópéság. Milyen stealth mission van. Metal Gear Solid. Nézd be az ablakon, haver. Uha! Wow, a lot of expensive stuff. Oh, a coat of arms. It might help Mr. Holmes. I'll make a drawing of it. Úgy gyorsan Wigginsra. Kibaszott hős ez a Wiggins. Lerajzolja... mi az a coat of arms? Címert. Lerajzolja a címert. I can't see what's inside. Nem lát be, meg kormos az ablak. Vigyázz, Wiggins-el, ne kapjanak. I can't see what's inside. It's too dangerous to enter. Ott van. Do only 2 people live here? I wish one was me. Bags of food. I like this house. Time to report to Mr. Holmes. Let's get outside before I get caught. Yeah, ne kapjanak. Parkour Wiggins. Wiggins' tale was quite unusual. What do you make of what he found? Milyen jól lerajzolta a címert. Azt a mindenit. Egy pillanat, Watson, fel kell öltöznöm. Ez nem az öltözőszoba.
Sportswear, casual. Az öreg overcoat. Tengerész. Hát itt az igazi reggeli pizsama, Babi. Itt az igazi. Na jó. Na. Menős hálasok leszünk. És akkor egy kis bajusz mehet. Tessék, bajusz Holmes. Oda néz. Hát még ilyen parókája is van. Kopasz Holmes. Ígyni. Az öreg overcoat. Felöltöztünk az ügyhez, Watson. Nézzük csak meg az archívumban, hogy össze tudjuk-e valamivel vetni. Az öreg Tobit! Brave Toby. Best known. Wiggins did a good job. Hát igen, jó munkát végzett a végén. Mit csinálsz, Watson? We need to help poor Tom. Tudom, Watson, tudom. Na. Vessük össze. Badges and medals. That's not the one I need. That's not the one. That's not the Royal potato cans. Na, English coat of arms, tessék. The coat of arms of the Marsh family. Nowadays, representative of this family is Lord Edward Marsh, the well-known benefactor. He provides the poor people of Whitechapel with provisions, warm clothes, etc. Lord Marsh is also renowned as the co-founder of the special education program which allows poor people the opportunity of an education. Lord Marsh resides at 3 Mainsbury Road. Tehát ez egy jó szamaritánus ez az ember, hát egy szegényeknek oktatást ad, meg ingyen kaját. Here it is. So this man could be Lord Marsh. Huh. A lord who hangs around in a public house. Let's pay a visit to Lord Marsh. We'll pretend that we're interested in his charitable activities. A riporternek kell öltözni. Mr. Holmes, you have a visitor. Oh, just ask him to wait. I'm afraid that won't be possible. This young lady refuses to wait for anything. Aye, aye. Father! Caitlin! Miss Caitlin's boarding school was flooded. Everyone was sent home. As if it could smell any mustier. My word, how is it possible that you have grown up so fast? You'll be staying. Wherever will we put you? Holmes, I'll give her my room, of course. What do you have to say, Kate? You're on a new case. A respectable lady who's being blackmailed? Or is it a love story between a prince and a suffragist? However did you guess? You will tell me, won't you, Father? This is Watson's jealousy. Ő az örökbefogadott lányunk, a Moriartynek a lánya. Akit a Testament of Sherlock Holmesban megöltünk és befogadtunk, azt hiszem úgy volt, ha jól emlékszem. De biztos, hogy a Moriarty lánya és örökbefogadott lány. Na, hát akkor mit mondjunk neki? Fogjuk a Watsonra. Irigy Watson. But you'll make Watson jealous. All right then. Have fun. I'll go unpack. Will you help me, Mrs. Hudson? Az öreg Mrs. Hudson. Már jönnek vissza a dolgok, jaj, de szeretem ezt a játékot. It's wonderful to have Kate home. Na, hát akkor térkép. Ja, hát akkor megyünk Lord Marshhoz.
Na tessék, a Sherlock éppen a Hogyan kell szülőnek lenni című könyvet olvassa. Ez így van, Robi, ez így van. Holmes, about Caitlin. Yes? She has grown up, hasn't she? Don't you think it's time to Ooh, tell her? Watson. To tell her what, Watson? Well, about her father. Never. Absolutely never. Do you hear me? Holmes, you were responsible for the death of her father. You owe her the truth. She is old enough now. I would lose her. Can't you see that? She must never know, Watson. Is that clear? Holmes. It won't and can't happen. Jaj, de felkapta a vizet az öreg Holmes. Hát, most derült ki a fény. Hát az ördög lánya, a Moriarty lánya. Hát azért hívják így a játékot. Hát fény derült rá, kérem szépen. Let's get inside. Come in, please. Belököm az ajtót. Jó napot. Cipőt le. Így mennyi burgonya. Good day, gentlemen. Welcome to my home. How may I help you? Good day to you, Lord Marsh. My name is Sherlock Holmes, and this is my friend and colleague, Dr. Watson. Oh! Profilozás. Kicsit lejjebb vesszük. Oh, vörös szemek. Nem alszik eleget. Én azt mondom. Gyűrű. Így van, gazdag. Hát ez mindenképp. Valószínűleg beteg. Gyógytea? Apá, nem is gyógytea, hanem erős fájdalomcsapító. Milyen helyzet, Robi? Mi van veled? Lord Marsh's state of health. His temperature was higher than usual. He was experiencing tightness of the chest and the shortness of breath during the day. Ezt a részem megcsináltam, volt egy dolog, amit nem vettem észre, pedig nagyon szembetűnő. Hát gondolom, te már játszottál, hát mondtad, hogy tetszik a játék. A Vadász Klub tagja. Az asszisztense. És egyben orvos is. Ez egy 100%-os profiling. Imprecise! Ah! Előről! I hope we're not disturbing you. You are with your physician? Yes, this is Dr. Reuben Fisher. But no, please, I'm intrigued by your visit, Mr. Holmes. I'm glad to hear it. The last thing I'd wish is to upset the patient. Lord Marsh, can I just say that I admire all of your efforts in assisting the poor of London? Yes. It is a war that we must fight on our streets and now too from my home. You must surely have noticed those bags full of items, clothing and books for the unfortunate. Mikor jövök lolozni? At my own humble Egyszer level, loloztam I és try my utoljára. best to support those in need. I thought perhaps that I could be of some assistance. I don't see why not. I already have the valuable assistance of Dr. Fisher, who happens to be my personal physician. Forgive me, Lord Marsh. You're looking very pale. Might I offer Dr. Watson's assistance? That is kind of you, but I feel confident that I can provide Lord Marsh with the care that he requires. How long have you been like this, my lord? I'm fine, Dr. Watson. Don't fuss. It's only influenza. I'll be better in a few days. I can feel it already. Oh, nem is mentem a Mrs. Painkiller. In that case, why are you taking such powerful painkillers? Excuse me. Mindjárt what do válaszolok, you Robi. mean?
Mr. Holmes is referring to the pills on your table. I'm sorry, but that's a medical confidentiality. Tehát mikor lesz Boyman találkozó? Hát mindig van Boyman találkozó. Itt vagy Pécsen, összefutunk. Vele mindig lehet találkozni mindenhol. Ez nem kell egy külön eseményt rendezni. Nem vagyok én mondhatni lesz egy kisebb Veszprémben utcazenén, amúgy. Ott elég sokan leszünk. Egy pillanat is jövök. Csak kidobom ezt a szemetet. Na itt vagyok. Rájártam egy kicsit a snackes szekrényre is. Találtam valamit, amit ehetek. Your face seems familiar to me, Doctor. Oddly, I'm associating it with Whitechapel? Well done. You are right. I do occasionally frequent a few hostelries over there, would you believe it? Not that I am a drinker. But there, dressed as a working man, I can approach the other fellows to see if they might be interested in a special job. A special job? May I ask what you're referring to? Certainly. Since Lord Marsh began his special education program in 1889, he foresaw that such people would need an occupation of some kind. And so, with or without education, we propose these opportunities to work with Lord Marsh. Marsh az arca. Fortunate a chance to help make London a better place. That's remarkable. Yes, indeed. In order to truly see, one requires vision, yes? But also insight. And Lord Marsh has believed this since he was a child. Oh, Dr. Fisher makes it all sound so romantic. Let's close this topic. Az volt a legjobb és legmegérőbb utazás. Mármint amikor itt Pécsen összefutottunk. Lord Marsh even helps hospitals. Lord Marsh believes that he can help all these. Biztos volt azóta rengeteg más dolog, ami történt veled, ami izgi. A provision dealing with the paupers of Whitechapel. Lord Marsh hunting with his friends. My dear comrades, Lord Collins and Lord Harrington. If it wasn't for this god-forsaken English malady, I'd be with those rapscallions right now. All in due time, my lord. Az orvos csinál valamit. 3 orphans were put through medical college. Papírok. Dear Lord Marsh, here's the list of selected participants for the special education program in October. It looks to be a very promising event. I'm looking forward to it. Patrick Tanner, Thomas Kelly, John Strawbridge,
William Thatcher. John Strobridge. I've seen this name before. It was on a missing persons poster. Hát te nem. Thanks to Lord Marsh and the special education Pedig még program, figyelmeztettelek a viharra is, poor Babi. people will have a second chance in life. Legközelebb a Pepe palacsintázója, óriás palacsintázójába Any megyünk. ideas to the number of people who might owe you their lives? Oh, don't embarrass me, Mr. Holmes. But indeed, these people have become like a family to me. That would be a fairly large family, I imagine. Yes, the list would be longer than any of your short stories. As for how large, well, Fisher is the one who keeps record. Might we take a glance at the list? I regret that is impossible. It is confidential. I stand firm upon that point, Mr. Holmes. I quite understand. We'll most certainly send a donation towards your educational program. I shall take my leave then. I thank you both and I wish you all the very best, gentlemen. Likewise, Mr. Holmes. I'm gratified by your Na tessék, kaptunk pontokat, amiket össze tudunk kötni. Ja, úristen, tényleg! Oh! Ez... Ilyen ez a játék. Na, nem így akartam. Jó, mással nem lehet semmit összekötni. Such a job mentioned by George Hurst is not connected with the special education. Biztos, hogy össze vannak kötve. Igen, ez a dedukciós tér. I'm intrigued by the special education program. Bags full of food. Locked. Hol lehet a lockpickem? Locked. Humanitarian aid for an orphanage. Aid for the paupers of Lambeth Workhouse. Biztos, hogy a doktor csinál valamit, hogy elkezdett lebetegedni. A Lord. I've never seen so many provisions for the poor, and certainly not in a lord's house. Nehogy bemásszak hátul az ablakon. Ó, de fáj a szemem. It's shut tight. Há, igen, és itt látta a címert, a Wiggins. Én meg vagyok, most jöttem haza egy óriási nagy nyaralásra. Viharban kenuztunk, majd meghaltunk. Jó volt, jó volt. Megyünk a Tomhoz beszélni. Közben. Mr. Holmes, do you have any news about my father? Tom, not so fast. I wanted to ask you if you remember your father mentioning anything about a special education program. An education program? No, he only talked about
a special job. What's this box, Tom? Oh, yeah. I just found it, Mr. Holmes. It was ever so well hidden. I've no idea why. Well done, my boy. It could prove very helpful. Egyébként meg Robi, tehát azon kívül, hogy dübörög a válság, hát nem sok mindent tudok mesélni. Dolgozok, streamelek, szórakozunk. De egyébként ahhoz képest így a nyár közepe már elég jó. Elég fun, elég unalmas volt a június eleje. De aztán most elég sok minden volt, meg történt. Egy kis chillelések haverokkal, a nyaralás a Mátékkal volt. Minden jó. És most valamiért a szemem elkapta a fertőző mágyulladást. This oil can also be used on weapons. Varrógépolaj. Wolfjack. Looks like a military badge. Hát ennek utána kell nézni az archívumban. Ramrod to clean a rifle. Tom, does your father own a rifle? A rifle? No. If he had, he would have shown it me. I'm sure that he wouldn't have shown it you. I need to find this rifle. Úristen, emberekre vadásztak. Egy vödör. Olajos a vödör! This scrap of cloth was used to oil a firearm. Tom, does your father have any other property? Igen, egy időben játszottunk a Grounded-del a haverokkal. I have to take Toby. He'll take a sniff of the oil and Ah! find that rifle. Megyünk Tobyért! Gyere Toby! 221 Baker Street. Meg ezt ennek utána nézzünk az archívumban. Amúgy ez egy tök jó töltőképernyő, ezt nagyon szeretem. Ja tényleg, hát az ingyenes hétvégén nyomtuk. Akkor még, ja, benne volt Xbox Game Pass-ban, és csak azzal nem szórakoztunk annyit. Aztán inkább az ingyenes hétvégén nyomtuk. Nem volt rossz. Azóta kijött rendesen is. Half wolf, half jackrabbit. It used to be the Lovat Scouts as a self-descriptive nickname. The Lovat Scouts formerly became the British Army's Firks. Ők ilyen mesterlövészek voltak. Vadászok, akikből mesterlövészek lettek. De már kijött rendesen, nem? Vagy hát... Kate wouldn't like it if I entered her room without her knowledge. Még az elején bemehettünk. Holmes, we need to help Hát, boy Tom. évente egyszer lehet megvenni a Game Pass-t 300-ért, nem? Come on, Toby. It's time for you to earn your keep. Gyere, Toby. Te. Te kapó, te! Milyen Tobis szőnyege van. Watson? I prefer to visit Lord Marsh. I'm worried about the condition of his health. Watson nem jön. Várjunk, hogy kell karaktert váltani? Ajjajjaj, ezek a karakterportrék nagyon jó. De van egy ilyen limitje, hogy mikor veheted 300-ért, ez biztos. Na, how to play. Switch characters, Q. Még nem lehet. Na, akkor megyünk szimatolni a Hearst házba. Ott utazik a Toby velünk!
Hát ha megjelenik majd a Grounded, majd nyomhatunk. Játszhatunk megint szerintem. Csak akkor eléggé kimaxoltuk. Meg amúgy lehet, hogy elveszett a mentésünk. Na várjunk, Tobi, milyen szagot érzel? A lábszagát érzi a Sherlocknak? Beszarok. Hát a Bloody volt, a Chillman, meg te, nem? What the dog doing? It's only a garden shed. Let's go on. Bocs, haver! Szagot kaptam. Megyek tovább. Hogy lehet ilyen gyűrött egy kutya? Olyan, mint az ing, amit ledobsz az ágyra ballagás után. What the dog doing? Olyan hangja van mellé. Oh! Oh-oh! Na mi jön a pincében? Egy bánya! Mi a franc? Mindjárt hátulról lecsap valaki, esküszöm. Lát-e valamit a Vision? Sherlock Vision. Pile of rubbish. Te vagy szemét? Just some old things. Sőt, egy semmi, de az, hogy nem látsz benne semmit, de mégis megcsinálták, hogy benézhetsz a kulcsokon a semmiért. Tele van red herringekkel a játék, és olyan jó. Ordinary storage. Ja, ez csak egy ilyen tároló, mint a... Old things. Mint az ilyen random... Hát ott a... Tom's photograph. Tom Let's try to fotója. get inside. Tobi, rúgd be az ajtót! Ó, micsoda lockpicking! There's no space for this lockpick. There's no space for this lockpick. Mi a faterod játszott ezzel? És ezt hogy kéne csinálni? Á, hogy akkorát ugrasszon rajta. Ez igen. Szépen lockpickeltük. Let's compare this list with the evidence that we found earlier. This is the list of selected participants for October's special education program.
According to this poster, John Strobridge is missing. Let's compare them with people from Hearst documents. Edgar. Van Edgar és Edgard. Robert William Thatcher. This man appears in both documents. Thomas Kelly. És mi van egy ilyen szám mellette? X 10. október 10. Reginald Staple. Patrick Tanner. És John Strobridge. All the people in Marsh's document are marked and dated in George Hearst's files. Őket vadászta le a George Hearst. Dear Tom, if you're reading this letter, then it means that I'm dead. I'm so sorry that things had to end up this way, but I had no other choice. You have to know that. You're a very smart boy and I'm so proud of you. I hope one day you'll understand and you'll forgive me. Son, I love you so much. Don't despair. Try to be happy, for you'll grow up to be a man someday. And sooner than you think. You won't be alone. Me and your mom will be looking over for your heaven. Your loving father. News clippings on lords in the education program. Why are they here? Lord Marsh, in association with his friends Lord Harrington and Lord Collins, is the co-founder of the Special Education Program. In assisting the poor to build better lives and more certain futures, these three gentlemen surely help lift the level of struggling society. Esküszöm embervadászatot rendeznek. Csak úgy szórakozásból. És kurvára nem beteg volt az azt jelezte az arany, hogy beteg, hanem meglőtték a lábát. Pazd meg! Dear George, I do understand you, and it's so sad. Same as you, I can't find a job, not even the smallest thing. My children have nothing to eat. When I try to find anything, the bosses just say that they don't want wounded people working for them. Our military service means nothing. Our country used us in the war, but now it has abandoned us. Nobody cares. By Her Loyal Majesty Queen Victoria of the United Kingdom of Great Britain and Ireland, I, Frederick Russell Burnham, Mayor of the British Army, declare the country extends its gratitude to George Hearst, an honourable soldier of the United Kingdom of Great Britain and Ireland, for his valiant military service. The British Army hereby awards him the Distinguished Conduct Medal and retires him due to the injuries sustained while in duty. Lehet, hogy mindenki, akit hívtak erre a kis vadászatra, mindenki egy ilyen veterán volt, aki lesérült a háborúban? Lassan össze kell kötni dolgokat. A map of Epping Forest. Epping Forest. Tobi, hogy nyiszeg? Hol van a... Ott a B a dedukciós tér.
Mi az, hogy nem a lovacka, az a Quartermain Club? Jó, hát most már mindent összekötök. The George Hearst had belonged to the Lovett... Igen. George Hearst egy lovat volt. És hogyha not connected, akkor ezek összekötődnek, mi? Még nem. George Hearst knew that he stood no chance of returning from his special job, therefore he wrote. Hát még lehet, hogy van rá esély. Ez a bad ending. Még mindig érzem, hogy mindjárt lever valaki. Just rubbish. Jó napot! Úristen, nem találtuk még meg a fegyvert. There was something on the stand. Ah, hát itt a képzelőerő, hát ott volt a puska. És magával vitte a puskát. Láttunk Áró katonát. Meg Bakcsót is. Meg... mindent. Hogy hívták, úristen? Ma reggel raktam be a madaras cuccba a Discordon. Mi volt még ott? Voltunk, hát Kenuval. A fattyúszerkő kilátónál voltunk Kenuval. Na még mindig nincsenek konnektelve a... Ugye ezek így egy idő után összekötődnek valami konklúzióban. Tehát levonja a konklúziókat belőle általában. Ki ez a kokasajtos? Tudnom kell. Hogy hívnak? Sneak into Marsh's house. Na tessék, egy új dolog. Just know some of the people who had gone missing. Csak nem. Csak nem ez a konklúzió, hogy tudta a Mr. Hearst, de hát nem is... Mondjuk lehet az. Travis bácsinek kokasajtos lett a neve? Tessék, itt van még egy. Ez a naive ending.
Milyen vízi csibéd? Tessék, itt az egyik megoldás, hogy Mr. Hurst halott. Hát ebben nem vagyok biztos még. Még nincs meg minden nyom. És kivel voltál kint hajókázni, teke? People use this cellar for storage. Brave Toby, best nose in the British Empire. A legjobb bor. De honnan, milyen túravezetővel voltatok? Az ökocentrumos ilyen hajóúton voltatok, vagy valami másik Tiszafüredről? Holmes, what are you doing here? What are you... A mission of my own. You must play the role of the conscientious doctor while I sneak inside Marsh's house. That's the only way of helping little Tom. Reggel jött egy ember, azt elvitt. Az igen, teke. The window is firmly shut. Nem lehet egy kis lockpicking. There's no space for this lockpick. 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 Hogy szedem ki a másikat, ami ott van? Így? I really love this series too, ma'am. This is one of my favorite series. I didn't play the new ones. I'm not digging the new ones as much I came yet. to visit Lord Marsh. What for? I would very much like to see Lord Marsh, if you please. But I think these are really good games. Much better than Beast Inside. Oh my god! Oh, you're so clumsy. Can you please not... I have to visit Lord Marsh and offer him my services. Fisher, please allow Dr. Watson to enter. Majdnem. Good job, Watson. Szép munka, Watson! Jól lelökted azt a bödönt. Fingerprints. Let's see how hard to crack this safe is. Doctor, it appears that you were impatient to pay me another visit. Indeed. Will you allow me to examine you? A second opinion. Te geci. The great Lord Marsh does not become the late Lord Marsh. Since you put it that way, very well. Shall I retire to your office, Lord Marsh? No, please, Doctor. I insist that you stay. I shall need your assistance. Will you break anything else? I'll try my best. El kell bújni! Reméljük nem vesz észre, hogy leszettük a képet. Ez mi volt, amit megnézett?
Dear Lord Marsh, thanks to the special education program, my life has been changed completely. I didn't know how to thank you, so I picked you this flower. Thank you. Physics! Dear Lord Collins, it is clear to me that we could learn a great many things about running the Empire from those whom we trample underfoot. The same people whom we leave destitute and starving in the shadows of our own cities, at home and abroad. A Lord Marshnak jó, talán jó szándékai vannak. Maláj, hát a Mátét meg a Timit folyton megszurkották a maláj vérbögyek. To this day, and by my estimation, the special education program has served over 200 individuals from the gutter and elevated them to help from and support the critical foundations of our prosperous empire. This is largely thanks to the wisdom and foresight of Lord Marsh, who is a most progressive and wise politician. He has carried out a great deal of work in this field whilst ignoring the critics and any hindrance from his arrogant colleagues who are set in their ways. Egyébként azért jó ez a játék, mert ennek van legalább egy viszonylag bonyolultan, meg normálisan megírt sztoria. Lord Marsh is a keen hunter. Az öreg Lord Marsh. Ez tuti. Cica? Mit csinálsz? Szia! Does this game have a transmitter thing for finding ghosts? Yes! Hello, Cropper. It is I, the kitty. Why are you calling for me? Szia. Mennél mi? Felborítanád itt a műzlis dobozt. No, she... Oh! She was causing a ruckus in the fort. Snackies! Mondjuk most nagyon meleg van, úgyhogy nem biztos, hogy fognak enni snackies-t. Az a cica volt, az nem a Hilda volt, itt a Hilda. Tessék, Hilda. 2 is kapsz. Hoppá. And she's 9 years old, the other cat, so she has seen some shit. This is a young lady. Így van, Hilda, a kurva anyádat. Cica, te nem kérsz? Cica, gyere. Cica. Gyere. Kapsz te is egyet. Hilda. Hilda, az a cicáé. Úgyni. Thank you for the compliment. You wore an awesome t-shirt, Hilda. She is a very edible cat.
Yes. Edible. Adible. Na nyissuk ki ezt a széfet. Honnan jöttek Pécsre? Hey guys, here's the lockpicking lawyer. And let's crack a safe. Nyomtunk egy kis lockpicking lawyert. I so admire all of these paupers. They seem to me such a breath of fresh air. Communicating with them is such a pleasure, and they are so smart, not like us. Perhaps it is they who should have been lords, and we the simple commoners. Lord Harrington. November 7th. This means that the meeting is planned for today. Jó sokat nyaralsz, teke. Mennyi szabid van a hétre? Vagy milyen nyárra? Dear Marsh, on November 7th, the meeting starts at the Grandstan's Oak. I have attached a map to this letter so that you may find the place easily. I can hide here. I'd suggest that your current weakness is perhaps more than a simple case of influenza, Lord Marsh. Where might your companion be, Dr. Watson? Oh, he's busy poking his nose into other people's business, I'm sure. My lord, I'm sorry to interrupt. Hoppá, hogy eltettük a véres Is it already zsebkendőt? time? My apologies, Dr. Watson, but we are expected elsewhere. Might we offer you a lift? You're going out? I'm not sure that's wise in your condition. I value your opinion, but misery never rests, and I am needed. Well, do please take good care of yourself, Lord Marsh. I'll send you my diagnosis, Dr. Fisher. Thank you, Dr. Watson. Farewell. Egyre gyanúsabb ez a Dr. Marsh. Amúgy szerintem nem tudta. De majd kiderül még. Na. Holmes, come here. This is serious. Na, milyen egzotikus betegséget kapott el? Watson, what are you doing at my table? I just need to check one thing about Lord Marsh. My intuition tells me that Lord Marsh is hiding something about his disease. His cough, in addition to his fever and his usage of strong painkillers, leads me to believe that he is seriously ill.
Let's study it more closely. Sputum with tiny drops of blood. I could take a sample and examine it under the microscope. Let us apply chemicals to color the sample. I need a pipette. I need a pipette. This chemical should be applied third. This chemical should be applied second. Jó, hát akkor sorban. Blip. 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 Now, let's examine the colored sample under the microscope. Üdvözlet, kedves Milszad. Látod azokat a kékszemes ostorokat? Ostorosokat? Hát nem a horvát tengerparton. Nem a Tiszatónál. Ott vannak ni! Mycobacterium. It appears that Lord Marsh is seriously ill. Találtunk baktériumot a köhögésében. Holmes, this is no longer a laughing matter. It is just as I feared. Ó, de jó képű ez a Watson, azt a büdös. You don't say. Yes, I do say. And Holmes, he will die if he is not transferred to a sanatorium as soon as possible. And yet both Lord Marsh and Dr. Fisher are doing their best to hide this fact. How interesting. But why? Why indeed, Watson? Az előző kettő játékban öregebbnek tűnt a Watson, de timelineban meg ez később van. Tuberculosis while aiding the poor? How terrible. I have a commitment that I can't possibly cancel. Holmes, during my absence, please be extremely careful. This disease is highly contagious. And remember that we have women at home. Ne felejtsd el, hogy vannak nők is itthon. Thank you, Miss Alice. Until later. I'll see you soon, Caitlin. Where have you been? Our neighbour lent me a book. She is so kind. I think she likes you. I doubt that. How is your investigation going? Dracula. Dracula? Yes. It's forbidden reading at my boarding school. Did you know? Well, well. Mi az, hogy tiltott a Dracula? Miért volt betiltva? I can't wait to tell all my friends about this. Belaknék itt amúgy azt a büdös. Ez pillanat is jövök. Addig néztetek ki az ablakon, hogy mi történik az utcán. Na. Amúgy én is laknék itt. Hát igen. A Miss Hudson lenne a hát nem bejáró néni, hát a Miss Hudson a háztulajdonos. Ő adja ki nekünk a lakást. Hozná nekünk a süteményeket néha. Mi meg mesélnénk neki a kalandjaikról. Ha lenne egy ilyen tisztatavi büféd, vagy food truckod, akkor mi lenne a Boyman burgerben? Az zsömle alja ki lenne lyukasztva,
tojás beleütve, körbetekerve a zsömle alja békönnel, egy simán sertéshúsból készült húspogácsa, semmi más, sertéshús, bors, kis fokhagyma, só, valami minden nap más sajt lenne benne, éppen amilyet találok a hűtőben, majonéz, mustár, paradicsom, és egy kis madársaláta. Télen meg cékla. Mindig, egyébként én biztos úgy csinálom, hogy valahogy szezonalizálnám ezt a cuccot, hogy nem mindig ugyanaz legyen. Az olyan unalmas, hogy mindig ugyanaz lenne. Szegény Tóbi, hogy kifáradt a nagy kutatásban. Sweet slumber after a hard working day. On my pillow. Hát annyira nem base burger, mert eléggé... Hát tojást annyira nem szoktak burgerbe rakni, meg általában nem sertéshúsból van a hamburger húspogácsa. Egyébként én biztos valami levesezővel dörrenteném össze ezt a helyet. Tehát biztos, hogy lenne leves is mindig. És olyan futrakjában lehetne kapni egy babi hotdogot is. Igen, lehetne, hát figyelj. Igazából az lenne a food truck lényege, hogy kint lenne egy kamera, és akkor menne egész nap a BoymanTV stream, és csak így, és akkor lenne egy chat, és a chat rakna össze a burgert mindig. Tehát az lenne a burger neve, hogy chat burger, és akkor aki ír a chatre valamit, az kerül bele a burgerbe, és egy chat burgert kapná. És mindenki csak azt írná folyamatosan, madársaláta, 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 madár, és akkor kapnák két buci között egy kurva nagy adag madársalátát. Tehát mit tudom én, 4 vagy 5 üzenetből azt az 5 üzenetet így beleraknám a burgerbe. Hát a lőcsből nem lehet húspogácsát csinálni, az a baj. Meg drága is, mert lenne egy hatalmas kerék is. De a kerék az a desszert lenne, nem? Tehát lenne egy desszert kerék, vagy valami, tehát nem a hamburger összetevője lenne a kerék, hanem valami kaja lenne. És akkor lennének ilyen, mit tudom én, borsos gofré, hogyha rosszul pörget. Vagy borsos ketchupos gofré, vagy valamilyen fasság lenne. Tehát minden nap lenne egy a keréken, valami a keréken, ami szar lenne. Szar lenne, de emlék lenne. Tehát ugye nem lenne annyira drága, de szar lenne, de emlék lenne. Nekem sok ilyen szarkaja emlékem van, ami amúgy annyira nem volt szar, de vicces volt. Lángos feltétek, igen. Csilisbab. Ez a legrosszabb lángos, amit valaha ettem, a csilisbabos lángos. Grunstan's oak is a strange and mysterious tree that grows in Epping Forest. The origin of its name is unconfirmed, although there are many legends and fables connected with it. Some people say that over centuries witches performed their ceremonies near this tree, and the rites have assured that whoever may touch the trunk of Grunstan's oak will be cursed for all time. Hát, hozzáért a Grunstan's Oakhoz, és azért beteg. That's the place indicated on George Hurst's map.
A Men's Special Burgerhez járna egy kis műzlistában egy emberes adag orosz hússal. Hát nem tudom, hogy az burgerhez kéne. Hát a Men's Special akkor Tehát a Men's Special menü az lenne, hogy 2 buci között darált húsos makaróni, egy marék trapista sajt, jól összenyomva, és egy kis műzlistányi orosz hússaláta, nem? Tehát én ezt tudom elképzelni Men's Specialnek. Na, hol lesz ez a Grandstan's Oak? Anyukám meleg szendvicse is rajta lenne az... Hát persze, hát figyelj, hát akik már évek óta befektettek a BoymanTV-be, hát azoknak van helye az étlapon mindenképpen, babi, hát nem szarozunk. Hát már vagy 5. ellennél tartunk, mindjárt kész az étlapnak, kérek majd szerzői jogi százalékokat az ötletért, ha valóban. Hát valószínűleg nem lesz Boyman food truck. Here it is. Drat. I'll need to hurry if I Okay, want yeah, to that find out inch what's going pains, on with the forest. Father, that boy Wiggins, does he come here very often? He helps occasionally in some of my cases. Why do you ask? I'd like to talk to him. Talk to him? Father, back at school there are only girls to talk to, and they are so boring. I'm sure Wiggins has lots of exciting stories to tell about his life in London. It would be so romantic. Jó fejek leszünk. Oh, Kate, I know what you're like. You'll terrify him. He won't dare to come back here again. Is that what you think? I love it. I'll leave you alone now. Tehát amúgy... Na, hát jó lenne az a Boyman food truck, de tehát valószínűleg nekem egyrészt türelmem nem lenne ilyen főzős. Tehát én nagyon szeretek főzni magamban, de egész nap főzni az ilyen kajákat, megcsinálni, tehát én valószínűleg egy hét után teljesen kidőlnék. Nem vagyok jó ilyen konyhai ember. De majd egyszer csinálunk egy ilyen, ha lesz Boyman találkozó, akkor ilyen közös főzős Boyman találkozó lesz. Tehát, hogy így mindenki jön, hoz kaja alapanyagokat, és közösen főzünk rengeteg fajta kaját. Kiveszünk egy konyhát, egy ilyen nagy konyhát, és mindenki megfőzi az állam kajáját. Vagy valami. De egyébként azt adnám. Hát ott megint munkanap volt. Rántott parizer? Mi az, hogy rántott? Ha fizetésnap már közel, akkor 2 szelet parizer olajban kisütve el. Tehát nem rántjuk ki, hát könyörgöm. Náluk olyat nem csináltak, mi csak kisütöttük olajban. A virslit ugyanígy. Na jó, munkanap volt. Milyen volt a napom? Jó, hát a klasszikus... Aztán utána meg... Aztán meg... És hazatekertem, ami ugyanez. Wiggins!
Igen, a vörös ez egy logikai ellentét. Egy Mental Health Institute-ben, igen. Pénz előtt kell szakképzettség. Ja, egyébként igaz, le kell tennie kell a konyhában lennie valakinek, akinek van, hát nem tudom, hogy szakács szakképzettség feltétlen, mert szerintem, de, szakács. Vagy nem szakács, hanem konyhai valami. Ugye food truckra nem vonatkozik, mert az nem konyha, hanem egy ez csak egy truck. Na hát akkor a Babi unokatestvére lesz a konyhán. Ó, most jön a rész a játék elejére! Wow! Let's see how long you can stay alive. Wow! Meglő! Jön a nap elhagy. Áj, medve csapda! Nem láttam! Jézus! Wow! Figyelj, olvasó a csetet, csak éppen vadászpuskával kergetnek. Annyira imádom, hogy milyen változatos ez a jel. Áj, faszom! Hát már meghalok a medvecsapdában. Is that your blood in the snow? Jézusom, kurva közel van a vadász. Hardon vagyok? Erre kell menni? Nagyon jó képű lett mindenki erre a játékra. Jézus! Jaj, ugye nem a Hearst. Jaj. This man was killed recently. The body is still warm. Íj, baszod. He was poor. Find him, boys. Find him. Boys. Toby. Jaj, azt a kurva. Kibaszott mesterlövész. A jön a nap, elhagyjuk a futráka és megcsinálunk pördeföld. Pördeföld a futrák menedékhelye lesz majd.
Uff. Big Stone. Megyek a mocsárba. Hoppá! Ja! Hello, Big Man! Meglőnek, Big Man, nem hiszem el. Jó szar felé jöttem. Így bassza meg! Az a kijáratot? Mi lenne a desszert a food truckban? Palacsintával bableves. Ez a desszert, amit nagyon szeretek. Jaj! Megjártuk a mocsarat is. Aha, biztos. Napfényszuflé. Szerintem az napfényszuflé amúgy. Hát mondjuk elég sok palacsintát ettünk mi. Sherlock Slow Motion Holmes. God, it's Lord Harrington's body. Me? Lord Harrington? He was killed by a shot to the forehead. My health is deteriorating. I need to dress my wound. Ilyen dübörgés van kint. Na itt a halászviskóban majd tudunk foglalkozni egy kicsit a sebeinkkel. I can hide here. Nem, mondjuk nagyon desszert nem volt nálunk, csak hogyha sütöttek sütit ünnepkor. Tehát, hogy így ilyen, ez a minden mindig desszert, ez nem a poor people choice, tudod? This must be Lord Marsh's cabin. De amúgy izé lenne, katiszelet lenne. Legjobb.
this will help to dress my wound. Someone's coming, I better hide. Cica. De menő ez a... Így van, Kati szelet. It's almost over. Who are you? George Hurst from the 1st Lovett Scouts, here to deliver justice. An old soldier. How ironic. Did we refuse you on our special education program? It's true, I was refused. An old wounded soldier is useless to you. Azt a büdös! He can still be dangerous. We hunted a lot in these woods, but I didn't expect to become the prey. I have lived a grand life without any limits set by others. I will die a happy man, so you won't see me begging, you festering wretch. Cica! Valakit le kell lőnünk. Prepare to meet your maker. Meg gyorsan kigondoljuk, hogy kit kell lelőni. Mr. Hurst egy pszichopata. De hát most a Mr. Hurst vadászik. És ez miért sárga? De mert ez van berakva. És a Mr. Tehát a Lord Marshnak mi van a betegségével? A katiszelet az egy ilyen sütilap, egy ilyen mennyei krém, és tojáshab megszórva csoki reszelékkel, az a katiszelet. De ez se, tehát ez is csak ünnepekkor volt. Tehát hogyha nem tudom mi volt a szegény ember édessége nálunk. Eperhab. Vagy mi? Málnahab. De utáltam. A málnát nagyon szerettem, de a málnahabot nem. Hát ez meg kizárja.
Erre a konklúzióra már nem lehet jutni, mert ér a Mr. Hurst. Pull the gentle profici utalás arra vonatkozó, hogy hamarosan játszani fogsz a Night in the Woods-zal. De hát ez nem a Night in the Woods-ból van. Ez a Kiki's Delivery Service. Abból a cica. A Ghibli film, tudod? Egyébként már lehet, hogy megvan a Night in the Woods. Lehet, hogy hamarosan játszani fogok a Night in the Woods-zal. Ha ilyen nagy igény lesz rá, de most hát a Babinak befejezzük ezt a játékot. És meg kell hozni ezt a döntést. Tehát a... Tehát a Lord Marshnak... Tehát engem az érdekel... Na ez, a tuberkulózis. Így van, csak minden harmadik hétvégén. Biztos, hogy nem a Lord Marsh vadásza az embereket. Ha a Harrington meg a Collins is. Sőt, a Harrington vagy a Collins már halott. Hát elvileg az van, hogy van ez a Lord Marsh, aki ilyen nagy jótevő. Tehát na. Tehát hozzánk jött a bácsinak, aki most puskát szegez a Lord Marshra, a fia a játék elején, és hogy eltűnt az apja, és hogy most keressük meg. És... Tehát a Tom. És akkor most kiderült, hogy a Lord Marshnak van egy ilyen Special Education programja. Cica, te vagy egy Special Education. Ahova egy ilyen szegény embereket begyűjt, és akkor ad nekik ilyen különleges munkákat, amivel pénzt tudnak szerezni, meg a gyerekeiknek oktatást ad, meg egy csomó embernek így adnak ilyen... Tehát így jótékonykodik össze-vissza, ahol csak tud. És szerintem az vagy azért jótékonykodik ennyire már, mert kurva beteg, és haldoklik, de nagyon fura, hogy mennyire jótékonykodik. És így itt még meg is köszönni az egyik programban levő ember, hogy mennyire megváltozott az élete tőle. És akkor szerintem az lesz a konklúzió, hogy egy pszichopata az apja a Tomnak. És levadásza... Valamiért elkezdte levadászni a Lord Marshnak az embereit, a Lord Harringtont, mert hogy talán azért, hogy mert ő egy háborús hős, és hogy nem került bele a különleges programjába, azért, mert hát így fel van szakadva a szája, mert megsérült ott a háborúban. Tehát szerintem az lesz a vége. De aztán meg lehet, hogy így megfordítják az egészet egy twisttel, hogy
Tehát lehet, hogy rosszul fogok dönteni, tehát ebben a játékban tényleg van súlya minden döntésednek, hogy most végül akkor kitalálod, kideríted a dolgokat, vagy nem. Mert így lehet szarul is csinálni a döntéseket amúgy. Tehát, hogy itt vége, tehát hogyha a szar döntést hozod, akkor valószínűleg most vagy meghal az apja a Tomnak, vagy a Lord Marsh, aki egy csomót jótékonykodik. Tehát azt nem tudom, hogy honnan jött ez a tuberkulózis a Lord Marshnak. És végig istenítik a lordok, hogy mennyire a szegények, mennyire tiszteletre méltóak a szegények, úgyhogy nem hiszem, hogy összegyűjtötték a szegényeket, hogy vadásszanak rájuk. Az nem lehet a konklúzió. Sőt, szerintem egyszer ezt a konklúziót meghoztam így, hogy így, biztos az, mert szerintem, akkor most meghozom, szerintem az a konklúzió, hogy Mr. Hurst egy pszichopata. Na és akkor most még el kell dönteni, hogy elmegyógyintézbe küldjük-e a George Hurstet. Pedig a gyerekével tök jó fej volt, tehát azt nem értem, hogy most így, hogy... Tehát vagy szanatóriumba, vagy ideggyógyintézetbe küldjük a Mr. Hurstet. Herring? Miért mondta azt, hogy herring? Kurva jó játék! Én nagyon szeretem ezt az egész sorozatot, amit csinált a Frogwares, a Sherlock Holmes-a. Az újban olyan nagyon furán fiatalok, és ez nekem fura. Sőt, ebben is olyan, mintha 20 évet fiatalodott volna a Watson amúgy, de időrendben meg ez van legkésőbb, mert itt már a Moriarty-nak a lányát örökbe fogadtad. Hát én nem tudom, legyek jó fej, vagy legyek... Tehát, hogy küldjem ideggyógyintézetbe, vagy küldjem szanatóriumba, mert hogy így egy pszichopata, tehát hogyha szanatóriumba küldöm, akkor ugye azt mondjuk, hogy most érted a 800-as tehát az 18. században milyen kezelést tud kapni a szanatóriumban egy pszichopata, ami segíthetne bármennyit rajta. De attól még ugyanúgy nem felelős a bűneiért, mert Mr. Forst. Tehát nagyon nehéz eldönteni. Tehát, hogy most vagy nagyon szigorú vagyok, vagy nagyon jó fej vagyok. Hát igen, van az a lehetőség, hogy tovább nyomozok, mert tehát akkor nem hozom meg azt a konklúziót, hogy Mr. Hurst a pszichopata, hanem akkor gondolom, akkor még választhatom azt, hogy a Lord akárki, elfelejtettem, ők vadászták az embereket, és bosszúból vadász őket a Mr. Hurst. Én nem szeretek meztelenkedni. De amúgy annyira nincs meleg most így elég jó. Nem tudom, most így jó idő van. Ha dotáznék, akkor biztos 45 foknak érezném. Jó, de én ilyen szélsőséget, tehát hogy én póló nélkül nagyon ritkán, sőt, fürdésen, ilyen strandoláson kívül nagyon nem szeretek lenni. Na jó, srácok, döntés. Bobby Watson! Hol van a Watson ilyenkor, amikor szükség van rá, hogy döntést hozzak? Milyen ti véleményetek? Így a gyors talpaló után. Lehet, hogy alapból rossz a konklúzióm. De én ezzel a konklúzióval szeretnék végezni.
Sam. Megint nem olvassa fel. Miért random elfelejtő, hogy fel kell olvasni? Na mindegy. Köszöcsírt. Fura, hogy egy személyben kell döntést. Hát gondolom később tehát ugye egy személyben hozod a bírói döntést, mert ugye kitárod az összes bizonyítékodat majd a bíróságon, és ez alapján dől meg majd ez a döntés. Jó, legyen a szanatórium. Hogy ne legyen a szanatórium. Én... Hát majd feltöltöm YouTube-ra, aztán megnézheted a stream elejét később. Egyébként, tehát tényleg... Az összes Sherlock Holmes játékot annyira szeretem. A Crimes and Punishments annyira jó volt. És így megvan benne az a... Tehát így nagyon jó a... Tehát jó a sztori. Szanatórium. Legyünk... Tehát egyébként, hogyha objektívan kéne megítélni, akkor azylum, mert... Hogy tényleg egy olyan lordot vadászott le, aki már az utolsó élet lehelletében van, és végtelen jótékony dolgot csinált a szegényeknek, az olyan embereknek, mint neki. Tehát, hogy így etette őket, a kórházakat támogatta, minden. Tehát, hogyha mondjuk ez nem ez egy nagyon szubjektív döntés, akkor inkább. És objektívan meg szanatórium, igazad van, tehát objektívan tényleg a szanatórium, mert ha tényleg egy pszichopata, akkor nem lehet felelős annyira a döntéseiért. Úgyhogy absolve. Confirm your moral choice! George, lower your rifle, please, for Tom's sake. Holmes! My, an almost worthy opponent. Tom? My Tom? If you've endangered my lad in any way, you will pay dearly. I assure you that Tom is safe in London with a well-trusted friend. And now, it's time to end this. By all means. George Hurst, you have killed enough people. Your insanity ends today. Drop your gun. You may have wounded me, but I won't miss you. If I ever had you in my aim, I wouldn't have merely wounded you. Oh, the best detective. Oh, in no! England. Detective, take a look here. Ah, faszom! That's how you became sick, Lord Marsh. Beheading of your victims who were suffering from tuberculosis was what infected you. A tuberkulózis! I was wrong. The best detective in England. Enough! You'll die here, Lord Marsh, and you'll die slowly. Én akarom... nem. Kapja meg. Mr. Hurst, you've already served brutal justice to Lord Harrington and I hope Lord Collins and Dr. Fisher. Taking that into consideration, you may as well kill Lord Marsh and end the Quartermain Club completely. No loose ends. De újra tudjuk csinálni az endinget. Milyen kedves. Csináljuk újra az endinget, vagy... Hát az első résznek vége, igen. Tehát hozzuk meg a helyes döntést. Úristen, de... Nem vagyunk jó nyomozók, és hát én nem. A tuberkulózis arra kellett volna, és próbáltam valahogy keresni, hogy honnan, de a túl pozitív végét láttam.
Hát az a helyes, hogy azt mondod, hogy a Lord Marsh vadászott emberekre, és ugye... Hú, nagyon jó itt ez a zene. Tehát, hogy ő vadászott emberekre szórakozásból. Tehát lehet, hogy jó fej volt, de volt egy ilyen kis sötét oldala. Na jó, muszáj replay-elnem. Látni akarom. Sajnálom. A következőnél már magabiztos leszek. Ha rosszul is döntök, azt is el fogom fogadni. And then poor people put Lord Marsh in jail. Very well, the devil is the bar. Lord Marsh is no likely to melyik? Legyen azt, hogy legközelebb akkor replay-elted, ha megeszel egy egész szambasz. Soha! Soha nem fogok szambát enni! Inkább vállalom a következményeket. De szambát soha! És még itt is lehet ilyen nagyon kedvesnek lenni vele. Vagy... hogy engeded, hogy... tehát, hogy így... nem tudom, hogy melyik a rosszabb egyébként, hogy így... most érted, békében meghal otthon, miközben átgondolja a bűneit, de amúgy nem gondolta ő magát bűnösnek. Vagy börtönbe küldöd. Egyébként valószínűleg van következménye ezeknek a döntéseknek, én úgy emlékszem, hogy később a játékban van következménye. Kondemneljük? Egyébként teljesen igazad van, kondemnelni kéne, hogy tehát tényleg, hogy tömlődsz be vele. Tehát olyan, tehát tényleg megbocsátatlan szörnyű dolgokat csinál. De azt nem értem, tehát az nekem nagyon furcsa, hogy lehet, hogy a levelekben akkor ő nem írt, hanem csak a... de hát nem, mert hát hárman a kis barátaikkal leveleztek, hogy mennyire... hogy ezek ilyen félrevezető levelek voltak direkt, hogy így azt higgyük, hogy ők jók. Csak nehogy megfertőzze a többi rabot. Fertőzze meg a többi rabot. George, lower your rifle, please, for Tom's sake. Holmes! My, an almost worthy opponent. Tom? My Tom? If you've endangered my lad in any way, you will pay dearly. I assure you that Tom is safe in London with a well-trusted friend. And now it's time to end this. By all means. George, listen to me. If you're seeking an apt punishment and vengeance, killing Marsh will give him exactly what he wants. He would die knowing that he had fulfilled his life through his absolute control of it. But if you allow Marsh to live and be arrested, he will suffer a punishment far greater than your eye could deliver. His ball and chain will be the debilitating tuberculosis. It will drag him painfully and slowly to his demise behind bars. You're mad. You're both mad. Let's go and find Tom. Not just yet. See, Lord Marsh, you will die here, although not by the gun. You'll die slowly. Don't do this, George. Detective, take a look here. Kár, hogy nem más az ending. Became sick, Lord Marsh. The beheading of your victims who were suffering from tuberculosis was what infected you. Poetic justice. Holmes, you cannot fully understand why we helped so many and sacrificed a few. But don't let me die like this. Just kill me now. Úristen, annyira lelőném a George-ot! Mr. Hurst, you've already served brutal justice to Lord Harrington and I hope Lord Collins and Dr. Fisher. Taking that into consideration,
may as well kill Lord Marsh and end the Quartermain Club completely. No loose ends. De olyan menő, hogy így el van, akkor no loose ends. Jól van, accept decision. You are about to finish the case. A study in green. Két óra alatt sőt, lassan 3 óra alatt a Yes! Well done, Watson! Holmes, you're playing bowls? Indoors? Not just any old bowls, Watson. Lawn bowling. Seriously? With your injury? Oh, no. Mrs. Hudson is going to murder you. Well, that's it for now. Time to go. Would you care to join me? You're incorrigible. And where are we going, Holmes? I'm participating in the final stage of the annual tournament held by the London Archaeological Institute's bowling club. It's an official invitation. I'll just need to dress suitably and then we can leave. Na tessék, felöltözünk a szép ruhánkba. Casual suit. De ez mi? Ez miért festív? Miért ez az ünneplős? A kigombolt ing meg a kantáros nadrág? Nem értem. Egyébként nagyon változatos, meg nem tudom, tehát tényleg ez egy jó játék. Shouldn't you dress for the game? Most sportswear kéne hordanom? Jó, akkor sportswearbe öltözök. És még áruhát nem is kellett öltenünk. Hát ez a Toby. Őt használtuk arra, hogy kiszimatolja hogy a George Hurst hol tárolta a puskáját. Who chased his own tail again? I should walk with you more often. Who chased his own tail again? Nem mond többet mást. I should walk with you more often. Holmes, are you really sure you want to wear that? Mit húzzak föl? Everyone dresses like this at the club. That should be a sight worth seeing. I only hope our charming neighbor won't spot you like that. Mit húzzak föl? Watson, az Isten szerelmére, nézd meg milyen jól kijött. Húzzak egy kalapot? Egy sportkalapot? Watson, azt szeretnéd? Húzzak fel egy sportkalapot? Tessék! Tessék, Watson! Így jó lesz? Kopaszodva? Pizsamagatja kell? Weak face disguise. Jaj, ki... Van doktor outfit. Na jó, erre mit mond a Watson? A fesztívre. Az idézőjelesen fesztívre. Shouldn't you dress for the game? Mi ez?
Egy levél. Sherlock Holmes is Dr. Ribbon Fisher. Do you remember me? Well, you are sorry excuse for a detective. You fail to understand why any of it was done. We chose the lesser evil for a greater, brighter future. We needed to sacrifice the few to help the majority. You remember these words one day. Le kellett volna lőnöm a good endinghez a George-ot. Nem szabad morális döntéseket hozni. Direkt immorálisan kell hozni a döntéseket. Ez a doktora volt a Lordnak. A Lord akárkinek. Akinek előbb rávilágítottunk a bűntényére. Who chased his own tail again? Most kiderül, hogy szegénységbe taszítottam az egész mindenségen. Shouldn't we hurry to the bowling club? Irány a bowling club, Watson. Kibaszod. Nem lesz így good ending. Már félek. De ennék valami édességet. Én nagyon szeretem a Watsont. Csak ilyenkor, amikor sokat pesztrálom, akkor idegesítő. Mr. Holmes, you played very well yesterday. I'm obliged to you, Sir Charles. I play many outdoor sports. That's the key to my success. My friend Dr. Watson has decided to join me. Really? Mr. Holmes, would you like to see the first prize? A rare stone Mayan quiche calendar. Mayan quiche? Indeed. Their legendary king, Tekun Uman, has his statue just behind you. Although this one is a cast metal copy. That? Oh. Well, since only members may enter the clubhouse, we have exhibited the calendar outside. Please explore. Hát Foxpostra lehet küldeni cuccokat, tehát Foxpost szinte PO Box, úgyhogy Pécs plázai Foxpostba lehet küldeni cuccokat. Elküldöd a számát, aztán elmegyek érte. This statue is made of metal. Bármit is szeretnétek, de kinyitom élőadásban a csomagot. Mindenképp. Good luck, Holmes. Na hol van az a gyönyörű Maja naptár? Ami a fő nyeremény. Oda néz. The first prize, the Mayan quiche calendar. Azt a büdös. Egy ilyen nagy sportesemény, és egy Maja naptár a fő nyeremény. És éppen a Lebrukkal versenyzek a Maja kalendáriumért. Kicsit halk? Adok persze. It's a great final. Did you see the first prize? Most talán jobb. Hello, Markito! Köszöntem, ugye? Köszöntem, remélem. Állítsa le valaki ezt a szörnyű zenét! Ah, Mr. Holmes, are you ready to begin the final game? No. I still need some time. Most nem félek. Mr. Holmes, I'm glad you are my opponent for the final. People call me Arthur the Invincible. So I wish you good luck. Arthur a sebezhetetlen. Only club members have access. Na vajon eljött-e a lány nézni minket? Az új szomszéd. Vagy a két itt van-e? Arthur is in the final with you know who? Mr. Sherlock Holmes. Mr. Sherlock Holmes! Hát nincs itt a szomszédlány. Biztos majd a meccs közben fog megérkezni, és miatta fogom elrontani. Hogy készen állok. Good luck, Holmes. Köszi.
Most már első helyezünk. Yes. Let's start the final. Hogy eltűntek az NPC-k? Beat your opponent by landing balls. Tehát hova kell? Hova kell? Oda kell? Oda kell? Hova? Hey! Sherlock! Az övét kilököm most. És ő most 2 dob? Miért dobott egyet fehérrel? Milyen csavart? Ez mi? Most csavartan fogom dobni? De jó. Ezt figyeld. Röp. Ne! Azt hittem jobban megcsavarja! Ó, mit búznak? Meg akarom nyerni a maja kalendáriumot. Ja, a fehér labdához kell közel dobni. Úgy. Hát, kisebbet kellett volna. Miért búzik mindenki? Miért van 0 pont mindenkinek? De szépet dobott. Azt a részt fel... Eltalálta. Nem elég jó! Újjong a nép! Hát ezt vesztettem. Az nagyon erős lett! Kibaszott Arthur. Ilyet dobni. Ezt most megnyerem. Már itt izgulok. Így gyűröm már a papírt a kezemben. Így. Ez nagyon... Ez nagy lett, ez nagy lett, ez nagy lett! A zöld alj, a zöld közepeke. Basszus. Ugye a zöld alja. Brrrr. Ilyen szart dobni, arrébb kéne löknem a fehérre. Ne menj tovább! Még gyengébbet kell dobni?
Cica, szállalmas, amit csinálok. No. Még gyenge, lehető leggyengébbet kell dobni? Ez a geci. Na, ennél minimálisabbat nem lehetett dobni. Hát nem is megy el odáig. De igen! De igen! Ó, milyen szépen gurult! Sherlock Holmes! 3-1! Wow! Dobok egy sárgát. Csak nem egy maja naptárat szeretném felragasztani mögém. Kedves Milson. A múzeumodba. Nincsen maja naptár. Egy Rembrandtot? Az melyik? Szerintem Rembrandt már nincs. Vagy ő lehet, hogy Rembrandt. Valamilyen hermelines asszonyt. Nincsen hermelines asszony. Ő neki lehet, hogy van Hermelina nyakában, csak nem látszik. És folytatódik a múzeum? Fú, de búznak. Na azért mondom, na, akkor legyen ő. Legyen ő, csak... mit dobott? Na hát ezt nem tudom eldönteni, hogy ezt én nyertem. Csak én. 7-1. Congratulations on your game, Mr. Holmes. Exceptional. The awards ceremony will be tomorrow morning. See you then to receive your prize of the calendar. I trust you will be there as well, Dr. Watson? Unfortunately, I'll be unable to attend tomorrow. Duty calls. Ah, what a pity. Let's go home. Na, hát akkor Hermelines asszony a múzeum folyosójára. És ne ide alulra. Hanem folytatólagosan. Például ide.
megnézi magának a többi festményt, írni. See you tomorrow, Mr. Holmes. Ennyi? Megyünk haza? Jól elpicsáztam, aztán megyünk haza. My congratulations, Mr. Holmes. Ó, egy kis kaszinó tojást azért bevágnék! This'll keep Watson happy. Let's go home. Ó, rendben, hazamegyünk, pedig annyira ettem volna egy kis kaszinó tojást. Hello, Mr. Bouvier. Hello, Mr. Holmes. Well, Caitlin? Your costume! Oh, don't you like it? Oh, I do! Caitlin, come on. Show some respect for your father. Profilolni kell a de Bouvier-t! Csókos ajkak. Kék szemek. Ott a pendant. Occult item. Eccentric jewelry. Egy boszorkány! Nincs gyűrű. Cica, még 15 perc a vacsiig. Hát mondjuk, ha ilyen sok, én nem tudom, hogy az hogy néz ki a Suicide Attempt lenne. Berakok mindent naívba. Accidental injury. De biztos, hogy boszorkány. Biztos, hogy boszorkány. De jó, most az ellenkezőjét játszom a személyiségemnek. És azt fogja mondani, hogy very incomplete profiling. Egy tökéletes profilingot csináltam. Ez meg poor, meg imprecise. She is young and beautiful and she seems to relate well to children, but she is still not married. The love token that she wears alludes to her connection with the criminal world. She suffered a difficult past. Her scars indicate that she survived the suicide, and judging by her jewelry, she is interested in occult science. Jól ítéltem meg. Nem szabad magamat adnom, ha meg itt emberek megítélésében. With her own father. Your daughter is exquisite. And just to think that she was aboard the Orient Express when it was attacked. What a dream. Indeed. She's so creative and imaginative. And that reminds me, would you allow Caitlin to visit me so that she can practice playing the piano? Csak elutasítani lehet! Hát igen, hegedülnie kéne, nem zongoráznia. Minden egyes döntés ebben a játékban nagyon nagy súllyal bír. Refuse harshly! Nem! Ő csak hegedülhet! I'm sorry, but that won't be possible, miss. Oh, Father! Why did you say that? Caitlin, we are neighbours. We'll meet again. Until then, I shall leave you with this book.
you, Miss Alice. Hát itt régen nagyon, még aki Harsley beszélt, az is kedves volt. Tehát nagyon illemtudóan beszélnek. Egyébként ezt nagyon szeretem ebben a játékban, hogy minden ilyen proper. Sajnálom, de ez nem lesz lehetséges. Who chased his own tail again? I should walk with you more often. Often. És kikerült a szekrényre egy villával a levél. A map of London and it's... Tehát még van egy kis continuation is, nagyon jó. Nagyon jó. Egyébként kicsit attól félek, hogy az új játék nem lesz olyan jó, mint az előző 2 plusz ez. Ezt még nem játszottam ki. Azért kezdtem előről, mert nagyon régen játszottam vele. De az előző 2-t nagyon szerettem. It killed Zacharias. Calm yourself now, Sir Charles. You've had a shock. Let the police do their duty. What can a mere Scotland inspector Yard do about it? You don't know anything. A mere inspector? Sure. And now here comes Mr. Holmes. Lestrade. Are you I said Lestrade. prize as well? Very amusing, Holmes. You can go home. The ceremony's been cancelled. We've got a murder scene here. Really? And to think I only came here for my prize. I know, Holmes. I saw your name on the list of finalists. So go away. You're not going to congratulate me? What? Do you really think I'm that naive? You turning up out of the blue and then bam, a murder? There's a surprise. Oh, you're making a spectacle of yourself, Lestrade. Let's just pretend that I'm a simple consultant, your humble assistant. Oh, all right then. A club member, Mr. Zacharias Greystoke, was killed at around 4 in the morning. There. Now don't mess around. I promise that I won't, Inspector. What do you make of the facts? It's quite clear. The murderer intended to steal the Mayan calendar. He was caught by Zacharias Greystoke. He then took up the first weapon that came to hand, the statue's spear, and killed Greystoke. Then he fled, just as Sir Charles was coming out of the club. Unfortunately, we've been unable to find any trail beyond the club's wall. It's as if the murderer vanished into thin air. Well, take a look for yourself. Hogy megcsillant a szeme. Igen? Mintha csak elillant volna a gyilkos? Na, megetettem a cicákat egy pillanat. Addig nézhetitek a Lestrade gyönyörű arcát.
Hoztam egy kis fagyit. Did you search the clubhouse? What for? The murder took place outside. Amatőr ez a Lestrade. You're still here? At your service, Mr. Holmes. Traces of metal on stone. The iron mounting rod is broken. Traces of metal on stone. The surface is damaged. It looks like the statue broke away from its pedestal. The statue of Takun Uman. Pieces from the pedestal. A piece of the statue's mounting rod. Te Kunuman! Életre kelt, és leszúrta. If I believe Lestrade, this Mayan calendar was the reason behind the murder. This spear came from the statue on the pedestal. Zacharias' folder with some documents. These drawings represent the Mayan symbols. Hopp, egy óra. The case is scratched and dented. Majd kinyitni. Uj. Tissot watch, Swiss, 1855. This watch is valuable and old. It's been through a great deal. Dry leaves. They make a noise. Zacharias probably walked across them. Money was left inside the wallet. All valuables were left on the victim. The strike was powerful and well aimed. At your service, Mr. Holmes. Nincs a földön semmi. Hát akkor irány a klubház. Tiszteletbeli klubemberként. Sir Charles, are you able to tell me in detail what happened? Ah, Mr. Holmes. Well, to prepare for the awards ceremony, I decided to spend the night here at the club. I was sitting alone at my desk when I suddenly heard a loud, metallic sound and a terrible shout. I hurried outside and well, I found the body of Zacharias. And I swear it, I saw the statue of Tekun Uman running away. Az biztos a socially active. Biztos, hogy politically active. Egy ilyen minden lében kanálember ez. Tuti. Egy büdös tóri.
Fogalmas is, mit csináltak a tórik, pedig volt egy egész kurzusunk, de jó nem. De volt egy elég nagy anyag. A Tóri versus nem tudom ki. You saw the statue running? It was dark, but yes, I'm sure of it. It was running, and it was making the most horrible metal sound as it did so. And can't you see, the pedestal is now empty. Did you know the victim? Yes, of course. It was Zacharias Greystoke. He was a club member, and an excellent bowler. But why was he here so early in the morning? Oh, I don't know. So, Charles, where did the Mayan calendar come from? It was donated anonymously. We received it shortly before the tournament, with a letter asking that it be awarded to the winner. Hoppá! Is the calendar valuable? Not really. It has historical value, of course. But to be truthful with you, Mr. Holmes, it isn't worth very much. Akkor kérem, viszem May I haza. go in the clubhouse? It's members only. I cannot authorize anyone unless that person has a written warrant from the police. Jó, rendben, akkor megyek a restauráthoz. Elfogytak a kaszinó tojások! Ó, de enném őket. Persze nem most. Most lefoglal minket az ügy. What did the police say? Do you know anything? And what about the statue? No idea yet. I imagine the thief must have taken it somehow. Right, so they were thieves, and they were very well equipped? Yes, must have been. Then there's also Sir Charles's version, but... Please, go on. He said this morning that he was alone at his desk when he heard a shout. He went outside and saw Greystoke lying on the ground and... Believe it or not, he said that there was no one else on the green that night but the statue itself running away. You mean that the statue might have killed the victim? Interesting. Absurd, more like. Besides, it was dark and foggy. So, somewhat like your version, then. You're still here. At your service, Mr. Holmes. Oh! Erre szaladt. Scratches on the stone. A broken branch. Somebody jumped into the tree and then over the wall. Na most elképzeljük, hogy történt. Ja! Így történt. No, it wasn't like that. Jó, akkor Zakariás rálép a levelekre. Ledobja a szobor. Kijön a bácsi. Ja, nem. És elfut.
It looks as if Zacharias was killed the moment he approached the calendar, and killed by the spear from Tikkun Uman's statue that jumped from its stand and escaped over the wall. Na. Hát csak azt a engedélyt lesz rá. My consultant? My conclusions are approximate to Sir Charles's testimony. Oh dear, you think the statue did it? Everything points to the fact that the spear was thrown from the pedestal, and Mr. Greystoke appeared not to notice the killer. Indeed. The journalists will be ecstatic about your version. I would like to examine the victim and take a look at his belongings. Oh, you've amused me at least, Mr. Holmes. Very well. I'll grant you authorization for the examination at Scotland Yard, but nothing more. De sok fagyit megettem most amúgy. Úgyis rácsuppantam. Ja, most nem olvassuk a nevelési könyvet, most pipázunk inkább. Thank you for coming so quickly, Watson. Lestrade already has the victim's body in the autopsy room. I'm always ready to help anytime. Ó, és ezek a helyszínek olyan jók. A Scotland Yard. Ó, annyira imádom. Ó! This spear came from the statue on the pedestal. Tissot watch, Swiss, 1855. An ordinary pencil. Egy átlagos ceruza. Ordinary. Money was left inside the wallet. Így van, ezeket kérem. Zacharias had already translated some symbols. The Mayan calendar. Here's a chance to have a closer look. Na, most lefordíthatjuk a mayan kalendáriumot. Ó, de izmos. What are the symbols here? I'll need to redraw them. I could use this dictionary to translate the calendar's glyphs. They are the symbols that were drawn on the Mayan calendar. The papers from Zacharias' folder. They can help us to translate the Mayan message. Na. Tehát az első haza. Igazából többet is figyelhetek egyszerre. Szóljatok, ha láttok valamit. Amúgy. Ti is lehettek majd a fordítók. Csak eléggé akarnatok kell. El kell menni. Megvan az érettségitek. Elmentek magisztikára. És megtanuljátok a maja ABC-t. Ezek kifejezések. Inkább. Na. Ott a tumit fét. Bum, bum. Hát ezt nem tudom így el... Ezt majd később kiválasztjuk. Every. Sacred. God. Tropier. Home. To have mercy.
Jaj, ez nem ugyanaz, csak hasonló. Anyone. To disturb. Cursed. Kettő hiányzik, a csigatalpú, meg a kétszer odaégetett térdű. Statue. Hol a csigatalpú? Itt van. Risen. Na, cursed anyone sacred. Mi? Cursed to be anyone to disturb sacred temple to meet death. Risen statue. Only chosen to descend. No, I think I've missed. Cursed will be anyone who disturbs the sacred temple. They will meet their death by the risen statue. Only the chosen will have mercy. It's not only a calendar, it's a curse. Zacharias Greystoke, a member of the club, was killed as the curse decreed. Egy átok sújtotta! Pedig Zakariás csak biztos le akarta fordítani. De most már mi is el vagyunk átkozva. Megettem a fagylaltom is. I'm always ready to help anytime, Holmes. Aranyból vagy, Watson. Menjünk le a boncolóba. Éjjjj. It was a powerful throw. The spear pierced right through the body. The coroner mentions in his report some specific cardiac and digestive system damage. Red eye. It looks like a serious infection. Traces of alcohol were found in the stomach. Apparently Zacharias had been drinking before his death. Ah! Jézus. These scars are old. This is where the spear entered the body. The murderer aimed for the heart. The weapon must have been thrown by a strong and skilled person. It's possible that the link between Zacharias and the curse is at the archaeological club. I'll need a search warrant. Hát igen. Hát igen. Egyetértek. Hello! Hát eljött a vacsora ideje? Hát mondjuk lehet, hogy még már egy kicsit, mert ha nincs itthon semmi jó, és nekem egy ennyi órás napom volt
Jó. Mert... Jó. De nem tudom, mert... De gondolom nem vettél semmit, Hát nem. Csak pár zsemlét vettem kb. Jó. mit szeretnél enni? Hát neked volt nehéz napod, úgyhogy... Lesztrád, nyisd ki az irodát! És tényleg itt a Lesztrád. Aren't you supposed to be investigating those cases of yours instead of bothering me? Good day to you too, Inspector. I have a small favor to ask of you. A search warrant to investigate the murder at the club. No, no, and no. Ajaj. Mert egy kis Lesztrád profiling. Táskás szemek, mint az enyém. Adj gyerekek, bocsánat, szimász. Akkor meg hajlak. Bér vagy bor? De mindjárt vége, aztán mesélhetsz, az jó? Jó, de igazából csak annyit, hogy semmi nem publikus, csak nem akartam zavarni. De el fogom felejteni és idegesíteni fog, hogy azt akartam. Nyomjam ki a mikrofont? Azt mondtad, hogy nem publikus. Azt mondtam, hogy nem, hogy semmi, nem, szóval, hogy semmi nem publikus, dupla tagadás. Szóval csak annyit akartam elújságolni. Hi. hogy a Family Marketből vettünk gyózát, azt kell venni, serpenyőben kell megsütni, a Csika is segített és megmutatta, hogy hogy kell csinálni, pranosat vettünk, és annyira kurva finom volt. És hol van ez a Family Market? Mi ez a gyóza? Az a rizstésztes ilyen formájú dumpling. És az a hely, ahonnan szoktuk az ázsiai ízéget hozni. Nem, hát így le kell őket állítani, egy kis olívaolajban, megperzsölöd, aztán ráöntesz vizet, hagyjad még egy kicsit perzsölődni, fordítasz rajtuk egyet, úgyis megperzsölődik, és kész. És annyira. A másik adagot a rice cookerben csináltuk, ami egyébként még sokkal egyszerűbb, és egyébként nálunk meg simán lehet csinálni a mikróban. Csikai mondta, hogy náluk nincs mikró. Mondtam, hogy hát kurva jó lehet ilyen jólétben élni, de nálunk van mikró. Hát de miért? Hát a mikró az egy csomó mindent meggyorsít. Hát igen. De nálunk ez szerintem ilyen elvi kérdés. Értem. Mert ugye kaja, tudod ők így. És nagyon jó élmény volt, de most nagyon éhes vagyok. És ez onnan jutott eszembe, hogy én azt hiszem, hogy megint a Gangnamból akarok rendelni, mert így nagyon húz az, hogy máshonnan rendeljek, de ha máshonnan rendelek, az ilyen nagyon junk food, és utána mindig fosul érzem magam. Úgyhogy a Gangnamból akarok rendelni, mert ott ehetek kimcsis rist, meg zöldségtekercsöt, és az még mindig normális. Szóval az a kérdés, hogy kérsz-e egy valamit onnan. Egy valamit? Hát igen, mert nem akarom azt mondani, hogy az a kérdés, hogy kérsz onnan egy umami bomb tála, vagy umami bomb nem tudom mit, mert tudom, hogy ezt szoktál kérni, de hát kérhetsz most mást. Szóval azért így kérdezem. Nem tudom, mit. Nem muszáj. Csak kérdezem, hogy hogy én most onnan úgy is rendelek, rendeljek-e neked is valamit, ennyi. Hát akkor egy wrapet. Egy olyan umami bombos wrapet? Nem vagyok benne a képben, de vetkőzem. Jaj! Nem állok. Egy wrapet, jó. Igen, de milyen wrapet? Hát más, a többi az olyan nem jó, nem? I don't know. Mert az egyik nagyon csípős, a másik meg az umami bomb. Csak kétfajta van, nem? Igen? Jó. Hú, de kurva meleg volt. Annyira látszik ezen az ingen az izzadság. Na, majd még mesélek, de most megyek, rendelek magunknak vacsit, nektek meg jó szórakozást. Szerintem bor van a nyakán.
Lestrade. Lestrade éjszakázott egy nénivel. Azért így alakul a lakás amúgy. Mi alakul? A lakás. Persze. Kihúzod a függönyt, hogy jöjjön a levegő jobban? Csak behúztam meg, úgy ide sütött a nap. Jaj, úristen, Hilda! Ezt láttad? Ne. Direkt átléptem alatt, és úgy csúszott be a lábam alá, hogy tényleg egy másodperc töredéken múlt, hogy nem pont a fejére ért rá a teljes súlya. Így éreztem, ahogy a kis koponyája így pont a kis lábüregemben volt. Hilda! Stresszbe csúsz. Cica! Hát itt meg mit csináltatok? Látom, nagyon jó, hogy nem tegnap porszívóztam. Nem, mert most valaki meghalna. Igen. Since I'm without the warrant, I should find something else to do. By the way, do you know if Sir Robin is currently in town? I have no idea. And why on earth should you even think that I might know that? Well, I believe I may have solved a case about, let's say, a salacious inspector. No, it's not what you think. Nothing dishonourable happened. Go on then, take your warrant. So he refused to give you the search warrant? Oh no, I've got it. I won't need you for a while now, Watson. I'll see you later. Csak hogy tudjuk, hogy mi az, hogy salacious. Buja! Pikáns, érzéki. De angolul a Merriam-Webster szerint pedig having or conveying undue or inappropriate interest in sexual matters. Tehát kis csintalan. I'm curious to know how you obtained this warrant. Azt nem kell tudnod, Watson. Please, sir, release my son. Please, sir, release my son. És ezek a kis kiposzterezett... annyira imádom ennek a játéknak a gyönyörű... ilyen dizájnját. Minden olyan szépen ki van dolgozva, a Scotland Yard, meg minden... Kis poszterek mindenütt, a kis kedves emberek mások mindenütt. Ott már elkezdték nézegetni a többiek, hogy vajon hogy mehetett eljön ez a szoba? Charles, a crime at his club, it's a terrible thing. A crime at his club. It's a terrible thing. De most már van Sir Charles, engedélyem. I have a search warrant. I would like to take a look inside the clubhouse. I see. Here's the key, but I do protest. A murder at my club. What a disaster for our reputation. És még mindig van. Tudod, mi a legnagyobb katasztrófa? Hogy még mindig van ezekből a kis szendvicskékből. Az a legnagyobb katasztrófa. I heard that Zacharias was killed by the statue's spear. Why won't the police say? Blip, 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 blip. De menő, hogy lehet FPS nézetbe is menni amúgy. A klubnak a múltja. I wonder who this man is. Expedition to Guatemala.
Zacharias Greystoke. It's Sir Charles Yellingham, the director of the club. Közösen régészkedtek. Szerintem hazudik. Guatemala, 1881. I don't think this is a bowls tournament. Jó, tényleg innen... The photograph appears to have been faked or damaged. I'll take it. Hoppá! El is hiszem. Boom. Hopp, ismét egy ilyen régészeti kép. Nem csak sport, hanem ilyen régészeti klub is ez egyben, úgy érzem. Bum, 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 bum. Igen? Igen. Csak hogy nehogy lejárjon mostanában jár le, mert akkor felhasználom most. Megnézem. Igazából az ugrott be, hogy arra emlékszem, mint hogyha tegnap járt volna le, és remélem, hogy nem. Lehet, hogy már lejárt. De nézzük meg. Hogyha sokára, akkor meg még tartogathatjuk, csak most megijedtem. De lehet, hogy július valami a... Mindjárt. De most azt mondja, hogy hozz létre, úgyhogy nem Tudom. Mikortól vagyok benne a képben? Jó, hát az, hogy itt állok, az nincs benne. Nincs. Július 6. Július 6? Az holnap után, akkor felhasználom, jó? Jó. Átküldöd az e-mailet meg a jelszavad izében? Vigyázz, hogy ne screenshare-ra. Szívesen. Dear Sir Charles, please be advised that we have successfully transferred a new trench. However, the payment period has been reduced to 1 month and the sum of credit to £1,000 due to previous overdue amounts. If you wish to review your account, you should contact the bank manager directly. Mr. Black, bookkeeper of Lloyd's Bank. Is a trench. Is a tranche. Trench. Mi az a trench? A portion of something. Egy adag pénz. Tehát ez egy mi ez? Ez egy kölcsön. Sir Charles was once a captain in the guard. Hú, de szép amúgy ez a játék, így sokszor, így néha. Ez a... Tehát nem azt mondom, hogy ilyen kurva szép grafikailag, de így a jelenetek azok így uff. The 50th birthday of Lord Stevenson. Hello, Széki, mi a helyzet? Charles Yellingham has a large family. Oda nézd, mekkora családja volt a Charles Yellinghamnek. Befosol. James Ness and Sons, jeweler Sir Charles Yellingham. We acknowledge the receipt of your item, namely 458 grams of solid gold from part gold Guatemalan statue. We agree to purchase this item. Monies will be paid within 48 hours from receipt of this letter. Although this transaction is entirely legal, we do assure you that it will remain confidential. Tehát eladott valami guatemalai szobornak egy részét. Kis úgy érzem, hogy pénzügyi problémákkal küszköd barátunk.
Hát meleg van, az biztos. Hát éppen kutatjuk a rejtélyét, hogy hogyan kelt életre a szobor, és hajította le lándzsával a régész bácsit, aki a maja naptárat akar... Az én nyereményemet, a maja naptárat akarta megkaparintani. Hát vagyis hát megnézni igazából, megkaparintani nem biztos. Ez a rejtély eddig, hogy életre kelt. Volt egy sportverseny, ott nyertünk, és megnyertünk a maja naptárat. És ez egy Sherlock Holmes játék. És meglándzsázta a szobor, aztán elszaladt a szobor. Úgyhogy most gyűjtjük a bizonyítékokat. És olyan szép ez a játék, hogy egyszerűen nem tudom eleget dicsérni, ezek a kis papírok, hogy így rá van a pecsét, meg a post office... Itt megint nincs itt magány, nem? De van egy ilyen új pita hely, van kedved ezt kipróbálni? Jó. Van ilyen pita kombó, és akkor rendelek magamnak is egy pitát. Van egy chicken peanut, egy chicken and feta, és a többiben nincs hús, és gondolom a hús is akarsz. Hát akkor feta. Van egy create your own is, amiben lehet. Ne, hát a chicken feta. Chicken feta? Oké. Na nézzük, mit írnak a Telegramban. Yellingham, stop. As I said, stop. Here in front of, stop. Everyone, you cannot give away this calendar. Ja, stop az a sor vége, nem? I want to study it. We have to discuss this matter before the awards ceremony. I have already won the other one of this. Zacharias Gray. Tehát kapott egy telegramot, hogy nem adhatja el nyereményként a maja naptárat, mert ő még tanulmányozná. Hát ja, kicsit olyan, mint az én Joyok a Dr. Who-ból, csak ugye... A message to Sir Charles from Zacharias Greystoke, the victim. Igen! Kivéve a lila hagyma. Na. Mi? Jó, még nem kötődnek össze. Minden esetre még kutakodunk tovább a klubházban. Nagyon... Áradozok itt a játékról. Olyan jó. Kis melengető kis szívem, ez a kis elefánt itt a polcon. A kis félbehagyott sakkjátszma. Minden. Egyszerűen minden. A Big Benről a festmény. És itt a régészeti klubnak a sportklubnak a többi úgynevezett zsákmánya. Nézzük, mi van itt. Ez egy nagyon régi játék egyébként, meglepően, tehát hogy nagyon szép, de nem azért szép, mert jó a grafikája, hanem mert nagyon ügyesek voltak a készítők. Ha még fújna ezt a függönyt a szél, egy kicsit, hát VR-ba. Erre a játékra van VR support? Úristen, megőrülnék. Egy Sherlock Holmes játékot VR-ban szeretnék játszani. Nézzük mikori, csak kíváncsi vagyok, megmondom, hogy mikori. 2016-os ez a játék. Jó, nem olyan öreg. Tehát ez egy 6 éves játék, de annak ellenére nézzük, mik vannak itt. Sir Bromsby. Sir Bromsby? Mr. Bromsby's collection. Ő volt a
Az ezüstfőbe való rejtélyében szerintem. A két játékkal az eredeti játékban. The late Mr. Smith's collection. Micsoda gyűjteményeik vannak ezeknek a régész lókopoceknek. The late Mr. Roberts' collection. És ugye lehet így is menni ám, csak így FPS nézetben ezek a belső helyek, ezek annyira jobbak. Rá kell jönni. Itt van a szobor, amiből eladott egy darabot, mert nincs pénze. Mindjárt meg is találjuk, hogy... Guatemalából hozták! Solid gold. It's worth a fortune. És hol van a hiányzó darab belőle? A 481 gram. Hát, megtalálom. Valahol biztos. Ott né. This piece has been cleanly and intentionally cut. Lecsippentettek egy darabot, oda néz. Hogy megtaláltam? These antiques look quite valuable. These trunks have just arrived. They're from Zacharias Greystoke's antique collection. Sőt! The men who own these collections are all dead. A Zachariásnak a kollekcióját adta el. Jaj, hát itt nem lesz, nem az lesz a magyarázat, hogy itt... Azt a micsoda részszobor. Tehát itt nem az lesz a magyarázat, hogy életre kelt a szobor, hanem itt egy pénzügyi problémák lesznek. This metal globe is very impressive. Hoppá! Some bits are missing. Some bits are missing. Hiányzó darabok. Onnan néz. 3 helyen is. Ez itt a japán kollekció. És nagyon jó az a Deus Ex-es zene alatta. Lehet nem is a szobor volt. Hát igen. Ó, jó, meg lehet csapni a gongot! Oh! Oh! Jaj, de imádom. Hát az lesz, az előzőben már lerántottuk a leplet, de valószínű, hogy nem a helyes döntést hoztuk. Mert mindennek nagyobb súlya van, döntésszerűen. Tehát a döntéseknek nagy súlya van. És következménye, elvileg. For Mr. Olivier, the company director of royal parties, to organize the award ceremony for our bowling club's most recent competition. To the estimation of requirements for guest night. 20 cases of champagne. 20 doboznyi pesgő. Dinner for 40. Reserved for a restaurant. A local musical ensemble. 30 floor arrangements, invitation cards for guests. I know this will be quite expensive, but do please allow me a period of grace to settle the payment, as I recall you were so generous to grant on the previous occasion, thanking you. Nem volt banda. Nem volt banda. Minden volt, de zenészek nem voltak. Így van, tehát csokosan. Na nézzük, a record show that you are once again late. This is for the fourth time in paying credit you have with our house. Any delay in payment results in a fine of £7 per 10 S. 7 font, tehát hogyha nem fizeti, tehát kölcsöne van, és ezt nem fizeti időben, 7 font per 10 másodperc a késedelmi díj. Ez lehetséges? Agree to seizing part of your club's collection in payment of the credits which will be sold in private auction. Ajajajajaj. It appears that the club is unable to pay its debts to the bank. Na! És... hát én is remélem, milyen fiókát találtatok. Kis fickó. Nézzünk, hát találtunk-e valami gyanúsat a Visionünkkel, a Sherlock Visionnel.
Ja, ilyen kis pelyhes még. Fú, hát ez kemény lesz, ezt még fecskendővel kell letedni még minden. Napi 3-szor. Na. Sir Charles, van egy-két dolog, amiről beszélnünk kell. Először összekötök pár dolgot. Ez véletlen volt. Még nem tudunk igazából konklúziót levonni. És hát most kimegyünk a külvilágban, mehetünk ilyen. Láthatjuk a gyönyörű ruháját a Sherlocknak. Meg azt a gyönyörű Jeremy Pratt képét. Uff, kedvenc Sherlock színészem. You have a fine collection at your club, with one disturbing thing in common. All the items are from our club members. Hazugság! Postmortem donation? Így van. But only from deceased members, including Mr. Greystoke. Yes, but it is a rule of the club that all our members undertake to donate their personal collections to us in the event of their death. Sir Charles, you informed me that you didn't know why Mr. Greystoke was here at such a time. That's correct. I have no idea. Hazugság! Azért volt itt? Telegramban megírta. But in fact, hogy megnézze a... Mr. Greystoke wrote to you about him coming with another person to visit. Well, yes, that is right. He raised a scandal about the Mayan calendar, so he wanted to see me before the ceremony. But I don't know exactly what it was that he wanted, or who this other person he mentioned might have been. A murder at my club. What a disaster for our reputation. Nagyon gyanús, nagyon gyanús. Hova tovább? Hát igen, az archívum. Restauráljuk a fotót. Na hát akkor irány a Baker Street. A Sütő utca 221B. Megpróbáljuk restaurálni a fotót. Meg összevetjük az archívumunkat. Bocs. Rosszat nyomtam. A röbetűt akartam, hogy FPS nézetbe menjünk. Zsupsz. Na, fotót. És hogy ne sütnének? It appears that part has been painted over. I need to find out what's underneath. Na, hát akkor egy kis pipetta, egy kis szolvent, egy kis oldó. Tehát ráfestettek a fotóra, nézzünk. Puty! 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 Let's gently remove the paint with a soft cloth. Na, így eltávolítjuk. Na ki ez a gazfickó itt? Alapos munkát végzek ám, nehogy ezt higgyétek. There's another person in the photograph. Hát amúgy biztos, hogy kakaós csigát sütnék a Sütő utcában. Is there anything I can do to help? Look here. There's a person with a swollen eye who was concealed within this photograph. A dispute of some kind, you think, Watson? Possibly. But it appears to me a characteristic symptom of a rare tropical disease. Egy bedagadt szem, az az akariás. South America. Brilliant, Watson. Happy to help.
Is it deadly? Well, there is a chance he survived. I shall ask Sir Charles, but who knows what he'll say. I have an idea. There is only one hospital for such illness. The Hospital for Tropical Diseases. I have friends who work there. Oh, yes? Well, the chances are slim, but I'll pay them a visit. If he's in London, they would have seen him. I do hope that bone has no connection to Watson's medical practice. Ez biztos, hogy nem egy embercsontot adott a Tobynak a Watson. Istenem, minden egyes részben más cuccot csinál a Toby. Egyen meg. Na nézzük az archívumot. Ez a researchben lesz talán. Nem is biztos, hogy a researchben lesz. Enciklopédia? History? Így van. The Mayan Empire centered in the tropical lowlands, the region nowadays known as Guatemala, had reached the peak of its power and influence around the 6th century AD. The Maya excelled at agriculture, pottery, hieroglyphic writing, calendar creation and mathematics, leaving behind them an astonishing record of architecture and symbolic artwork. The principal nation of pre-conquest Guatemala was the Quiches, also known as the Maya Quiches. The name of these people means many trees, taken from the forested highlands which they inhabited. Tecunuman was the last ruler and the Quiches king who fought with his army against the Spanish conquerors in the Battle of Pinal, where his chest was fatally pierced by the sword of Don Pedro de Alvarado. According to the legend, even in death, Tecunuman continued to protect his people. Here it is. Itt van. Tanultunk egy kicsit Tecunumanról és a majákról. Hát akkor irány a trópusi. Hát akkor lehet, hogy konfrontálni kell még a klubban az eltusolt emberről. I found this photograph on your wall. You're in it, but do you know who these men are? Particularly the gentleman with the swollen eye. Oh, him. But that's poor Mr. Albiot. He died from fever during an expedition to Guatemala 14 years ago. We were searching a Mayan Quiche temple. Quiche. Everything went wrong. Hogy kell kérdezni, nem Quiche, hanem Quiche. The expedition ended in disaster. I'm here, and here is Zacharias, and there is Bernard Marley, another member. He's over there, near the pedestal. By the way, he's the fellow who built that terrible statue. He created it, must have been 10 years ago. Albeit was a club member. Where is his collection? Well, the devil if I know. We never did locate it. Mr. Albiot. Poor Sir Charles. A crime Mr. Bernard Marley, a terrible My thing. name is Sherlock Holmes. I have to ask you about an expedition to Guatemala. Shh, not here. It's too dangerous. I'll give you my card. Visit me there where we can talk. Na, megyünk az öntödébe. Oké. Megyünk a ilyen utca, Lárva utcába. Oh. Nézd meg! Mozgó, több rétegű skybox. Ez miért nem megy a Dying Light 2-nek? Egy 5 évvel frissebb játéknak, mint ez.
Hihetetlen. Fú, de szarrá izzadtam az egerem, azt minden itt tele van ilyen lehámlott bőrrel. Na, mi a... hova jövünk? Hol a papír, amit adott? 8 Grub Street. Ez... Keaton Street. Gumble's Road. Hát ezek nem Grub Streetek. Excuse me, where is Grub Street? I'm not entirely sure, but I think it's the street going up the hill, not far from here. Ebben itt laksz és nem tudod, hogy hol van a... az izé utca? Lárva utca? Jó napot, padre. Hát az én történetemet olvas. Excuse me, where is Grub Street? I don't know. I don't know. I don't know. Haver, tudod merre van a Lárva utca? Hát gondolom itt lesz valahol. Látom a nagy öntödét. Sütő utca, öntöde utca. Excuse me, where is Grub Street? It's that way. Erre. Keaton Street. Hát ez pont nem az. Jó napot, tudja merre van a Grub Street? I'm not expecting anyone. Hát nagyon jó, hogy még el is lehetett tévedni az ilyen nagy utcákban. Tökéletes. A Cranny Street. Na, ez megy fel a dombnak, akkor erre lesz a Grub Street. Hello, reklámember! Tudod, merre van a Grub Street? A vasutat reklámoz. Na, itt van Bernard Marley Foundry. Az igen. Jó megszereli ezt a darut. Hello there, my man. Is your boss in? Ah, he's in his My office. man. It's the door near the female statue in the corner of the workshop. There were 2 large boxes. Mm-hmm. A drawing of Takunu Man. Nézzenek csak oda. No oxidation. This metal arm has never been outside. It's not part of the bowling club statue. Egy bomba is. This mechanism is quite modern. All the gears are of good quality. Strange to find it in a foundry. Akarod visszatenni a tetejét, ha már belekutattál, kedves? Majd más visszarakja. Fresh scratches. Ó, milyen Minotaurus láb van itt. Azt a büdös. Something large and heavy was dragged here. 2 large boxes which were inside the warehouse. They were taken to Bernard Marley's office. It's probable that the missing crates contained pieces of Takunu Man's statue. Mr. Holmes, you must forgive my escape at the club. It wasn't a safe place to talk.
And it's safer here? Yes, better here. Not my office. I have secured my foundry, you know. Ah, reassuring. Na, ment egy kis profiling. Nagyon babonásnak tűnik a csávó. Nem figyel magára, koszos. Ott, igen, babonás, nagyon. Sokat könyököl. Mi ez a szag? Olaj. Mi az, hogy myopik? Az azt jelenti, hogy rövidlátó. Én azt mondom, hogy rövidlátó. Az órák! Akkor nem rövidlátó. Na nézzük, mennyire vétettem el. Teljesen jól csináltam! Wow! Így van. Na mesélj Zakariásról. Yes, he was a brave friend. Such good karma until yesterday. Do you recognize the unwell man in this photograph? By Jove, albeit. Yes, that's him. The poor fellow met his end in Guatemala. He was struck down by a terrible disease. You were friends? Not really, but he was an active member and a courageous man. Too courageous. You can't fight against the Quiche gods. And what of the expedition? You were seeking a Mayan temple? Yes, the temple of Tekun Uman. Another one of Charles's stupid ideas. We found it, but there was some kind of strange force that prevented us from entering. An evil aura. It was Tekun Uman's emanation. I could feel it. Albeit its disease worsened suddenly, there was nothing we could do. And now, with Zacharias' death, the curse has reawakened. After 14 years? Prophecies are timeless. Even in the beyond, there is no escape. What's your opinion on Tekun Uman's statue having disappeared? I don't know, but I have nothing to do with it. Nothing. Hát ő csinálta, ja. Ő csinálta a szobrot. In fact, you do. You made the statue. That's true. But it was 10 years ago. You can't blame me for that. Don't you think so? After all, it is the statue that is responsible for killing. No! It's Tekun Uman. But who could imagine that a simple statue replica would be chosen by Tekun Uman? Nobody. Your relationship with Charles Yellingham is... Not friendly. Well, it is reciprocal. You know, most of his expeditions are failures because he is too focused on his hypothetical career to be in politics. He has political ambition. Well, that would be an understatement. He has ambitions for the House of Lords, and the club is his means of achieving this. It's also the reason for his disastrous management. But he still succeeds in finding money. I wonder how. Valahogy. Zacharias believe in the prophecy. Valahogy szerez pénzt a Charles. Zacharias was convinced. Hát egy kicsit. Calendar. What insanity. Túl jó játék. He sent me a message. He wanted us to visit the club and try to convince Charles to remove the calendar from the awards ceremony. But you didn't go. I knew Charles would refuse. Anyway, studying the calendar wouldn't help. Tekun Uman is far too powerful. I have to leave you now. I've got paperwork to do. And we've spoken too much. He could hear us. Tekun Uman. Well, goodbye then. Tekun Uman. Marley is hiding something inside his office. I'll have to visit it, but at night, and with Watson.
Milyen cicás kliped? Itt egy ending. Itt a korai konklúzió. Csináltál egy klipet, amikor fogtam a cicát. Furnace for melting metal. Apparently, Marley has built multiple statues of Takunima. Apparently, Marley has built multiple statues of Takunima. Hát 10-et nem, ja, mondjuk csinált 10 szobrot. Hát akkor valaki beöltözhetette a Takunumannak. Sorry, I'm too busy to chat. Te mit vitt ide be? Ez egy igazi öntödeteke. Horse of Pedro Alvarado. He was a conquistador, I believe. Ő szúrta le a Tekunumánt, a Pedro. Na hát akkor jöhet az esti betörés. Jaj, nem a klubba akartam menni. Még nem, még az első pár részt sem néztük végig. Ez igen. A Tini Titánok után is. Na, kíváncsi vagyok én is. Eddig tetszett. Hé, zongorázni tanítja a Katie-t. Megtiltottam. Playing the piano, she disobeyed me. Well, Holmes, I was inspired to... Oh, look here. The postman has made a mistake. He's delivered a letter addressed to Miss Alice. Oh, he mistook 221B for 221C. Give it to me, Watson. Na ebből baj lesz. Na ebből baj lesz. I need to finish here first. Oh, mit csinálsz? My analysis table. I can't help myself. I must open this letter. Mr. Holmes! I need to turn on the gas burner first. Tehát akkor most kinyitjuk másnak a levelét. Kicsit legőzöljük a ragasztót róla. Így né. I need to open it with something sharp. Óvatosan. Alice, so you finally did it. You moved and settled yourself next to him.
You are a bold one. He will fascinate you, but be cautious of him all the same. I'm writing to tell you that I found your father's boat. It's quite damaged but still afloat. You can use it if you wish. You must know that your father was like a brother to me. If there was anything in any way that I can do to help you, please let me know. Anything, whatever risk it may involve. Miss Alice planned to live here because of me. I need to have a talk with her as soon as possible. I need something to apply the glue. Egy kis ecsed. Plüty, plüty. Szépen leragasztjuk. És nem is láttuk a levelet. That's it. Így kell csinálni, fiúk. I'm going to take some air on the balcony for a few minutes. I need to speak with Miss Alice first. She's on the balcony. Meglátogatjuk a teraszon. Jó napot, Miss Alice! Megkaptam a levelét. How about telling me why you came here in the first place? Mr. Holmes, why do you ask? I hardly think that I'm accountable to you. Since you extended an invitation to my daughter against my wishes, I believe that you are. So said the father, cloaked in all his severity. My word, you almost frightened me. You won't say that. Very well. Ask Caitlin to come home now. Oh, poor child, let her play. Such insouciance. So Insouciance. up disturbing secrets. And since you intend to hide the truth from her... What? We all have our secrets. You... But don't worry, Mr. Holmes. Caitlin is a sensitive child, and I like her enormously. Alice, come back in. I can do it. See? You're wonderful. I like to think that the feeling is mutual. We wouldn't want her to know of your secrets, or for her to be unhappy. I have to go inside now. A Moriarty másik lánya biztos. Ki a harmadik I ember? entirely forgot. There's a man corresponding to the photograph who is a regular visitor at the Hospital for Tropical Diseases. His name is James Byron. Are you sure? That's fantastic. And we can visit him. But you should disguise yourself first. Jó, már tudom mit kell tennem. Be kell öltöznem doktornak. Így, né? Szemüveg. Boom. Doktor szakál. Doktor haj. Íme. Holmes, we have to go to the hospital. Mehetünk. Készen állok. Jaj, ez csodás volt. This should be the right place. Our man might be here. Oh, Dr. Watson, may I help you? Hello, Baird. My colleague and I are here to see Mr. Byron. Ah, Byron. Yes, he's in a bad way. You'll find him in a cubicle on the window side. Patients visit this department for treatment and then return home. A trópusi betegségek. Részlege. Tehát messze van. És itt fújja a lepedőket a szél. Yes! Tök jó a zene. Te nem Mr. Byron vagy. De te igen. Mr. Byron? More doctors? Please. I've just received my treatment. I need to rest a while before I leave. Nézzük, mit lehet róla tudni. Beteg szem. Red marks on the
Bound in chains. Hát azt majd lehet, hogy kicsit több kéne, hogy ezt a konklúziót... Ez biztos, hogy nem a betegségben van. Opium den. Szaros csizma. Hát... De miért lenne bound in chains? Én azt mondom, hogy bound in chains. Kicsit lesült. Ott 100%-os karakterportré. Yes! Úristen, és mennyi ember lesz még, akivel megismerkedünk. Albeit around 45 years of age, he's narkil. Nem is vagyok annyira lesülve. Miről beszélsz? Fehér vagyok. Icipicit sültem le. Ex-member of the Archaeological Club. Ez egy weird flex, nem flex volt. Hát ez nem F, hogyha jól van, nem? He suffered disease that affects him by it, lost his arm many years ago under unknown circumstances. He has a drug dependency and regularly visits an opium den near a crowded market. He has chain marks. Miért vannak rajta láncnyomok? We would like to ask you some questions about an expedition that took place 14 Nézd, milyen gyönyörű vagyok. An expedition? Sherlock Holmes. What expedition? You're wrong, I've never left London. Azutz. Fotográf. Is it not you in this photograph from Guatemala? Guatemala? Tecuna man! Ah! Tecuna man! To bed! Come here quickly, I don't feel well. Ah! What on earth is going on? Please, calm down. I'm sorry, my dear colleagues, but Dr. Brunt is waiting to give Mr. Byron a private consultation. Ja, bocs, megyek aludni. Megyek 10 órát aludni, azon nyomban elnézést. Sziasztok, jó éjszakát! Na jó, vicceltem. What should we do next, Holmes? Weren't you paying attention? We have to wait, but we'll take advantage of the situation. Na, kutathatunk tovább. Korolja ez a játék. Nézd meg, kint fújja a leveleket a szellő. Oh, esküszöm, aki ezt a játékot csináltad, Kojima csodákat művelt volna ezzel a stúdióval. This address is almost invisible. Valami Street, Book Street. Dr. Brunt is please aim to arrive for the early morning. Early. Nagyon jó. Én a régi játékokat is nagyon szerettem, de ez így kivételesen nagyon szép, meg részletes minden, így tényleg nagyon beszippant a világa. És mondjuk a régi játékok is, azokat is azért szerettem. Azok is így beszippantottak. Ez egy jó Fallout, ez egy nyomozós Fallout. Jó, de a Sinking City... Nem, a Sinking City-t a Big Ben csinálta, nem a Frogware, nem? Csak a Frogware a kiadó. Oh, you're still here? Obviously. We're waiting for Mr. Byron. Is he not with you? No, the gentleman left directly after his consultation. Oh, he forgot to collect his belongings. Holmes, it seems that albeit has escaped. Obviously. Móvész, ami megcáfolt egyszer Istenben. I know how to find him.
És ezt hogy? Akkor lehet, hogy ezt csinálta a Big Ben. De azt hiszem, hogy valamelyik Sherlock Holmes játékot átvette a Big Ben. És a Frogware alatt adta ki. Nem tudom, meg kéne nézni. Na, nézzük csak meg a vizitöröknél, hogy... Patients visit this department for treatment and then return home. Ennyi? Na, hát akkor megyünk haza. A Sütő utca 221B-be. Szóval a Sinking City videóban van egy nagy indie game industry rend Óvé Zoli által. Igen, az indie game-ek szarok, biztos azt mondja. A kedves kis Óvé Zoli. Did you find Albiett's house? Nézzük már meg. Thanks to the information I obtained at the hospital, I can now deduce where Albiett is hiding. Nézzük London térképét. We know that Albiett paid a visit to an opium den, a crowded market, and a circus. He also purchased some Chinese tobacco. Nice. Let's find a place in London where all four elements are close together. Na, cirkusz. Market, ópium. Hol vannak az ópium denek? Itt nincs cirkusz, az a baj. Ó, meg is van. Now we need to find a street name ending in OOK. Hát biztos azért adtam neki igazat, mert... Here it is. 21D Brooks. Mert a Unity-t is biztos hitte. Na, Watson, mehetünk is. Albiett házába. Ó, doktor maradtam, hoppá. Na mindegy. What should we do next, Holmes? Ilyen kis izé van itt. Nagy páncél. Do you hear that? Watson, törd be az ajtót! The door's too strong and the lock is too solid to break with bare hands. Watson, törd már be! The door's too strong and the lock is too solid to break with bare hands. Értem. Watson, az Isten szerelmére, fogd meg ezt a baltát! Jézusom! A te kurumán megöli! Jó, megyek már! Na! Hol van az a fránya te kurumán? Jézus! Dodge! Megmentett a Watson! Gyere csak ide, balta! Mit kell leverni? T. Ott van a guillotine. This table could serve as cover. Apád!
Mi lőtt onnan? If I cut those ropes, the curtains will fall and block the attacker's view. Watson, I'll try to reach those curtains to close them. Cover me. Watson, gyerünk! Jó. Jézus! Hát... át kell vennem a kaját. Sherlock... House of Madness-be bekerült a Sherlock. Bocs. Ez igen. Watson, cover me. Kurva! Ennyi, a függönyökkel nem tud mit kezdeni. Mi? Fölötted! Na. Hát akkor én éhes vagyok, úgyhogy... Oh. You. You're finally awake.